Jó estét, boldog csütörtököt. Illetve bocsánat, nektek péntek, mert hogy rövid hétvége van ma Magyarországon. Boldog hosszú hétvégét. Szakadjatok meg. Nekem még holnap munkanap. Nem baj, itt legalább süt a nap és meleg van. Az a nagyszerű ötletem támadt, hogy cselesen visszanézek azzal a karakterrel, amivel nekiálltam annak idején játszani. Ez 62-es szintű. És akkor így elkerülöm, hogy továbbra is a régi küldetésekkel kelljen nyűglődni. Ellenben meg tudjuk nézni az új küldetéseket. És mivel változott a harcrendszer, azért kíváncsi vagyok a régen általam saját kódfőből épített karakterem, hogy elállja meg a helyét, amit nem olyan profik raktak össze, mint Smoke. Úgyhogy lássuk a medvét. Szia, Arch Enemy. Hogy vagy? Gyógyulgatsz? Szóval nektek hosszú hétvége van, nem baj. Én hétvégén napágyon fogok napozni a tetőn. Ez mindenkinek a lába a padlóval, ahogy nézem, ezt nem is vettem eddig észre. Egy igazi betezdás. Nyomod a melót. Itt, Mizu? Inkább nem is adok semmit. Annyi munka van, meg annyi. Tényleg ebben nyomultam. Wow, nagyon menő. Nem telik strandra, de hogy se nem megyek a izé beteg hülyék közé. Na, nézzük, mi van nálam. Hát lehet, hogy nem így kéne megnézni. Nem. Level 61 vagyok én. Level 50-es Soti, level 50-es. Lángolósos rövid puska, level 50-es szuper puska. Igen, azt akartam megnézni, hogy néz ki a pörköm. Hát ezek azok, igen, amik így össze-vissza lett minden összerakva. Lesz ma sztár vendég? Még nem döntött el. Nem tudom. Nem nagyon szoktam. Ja, Legendary Perks, ez volt a másik. New slot. Enter, choose, perk, view the Legendary Perk cards. Ez érdekelt még, ez egy teljesen új rendszer, ez nem volt régen. És úgy van, hogy ez mégis fiókonként van egy ilyen. Ha jól tudom. És megnézzük, hogy mik vannak. Ammo Factory. Craftolásnál több ammo, blood, sacrifice. Ha én meghalok, a csapattársaim kapnak bármit. Fuck no. Generate one combat enhancing cam every hour. Up to max 3. Ez ilyen automatikus. Lehet, hogy nem itt mindenség közepén kellene ezt csinálnom most, hogy így végig gondolom. Meg azért nincs más strandidő. Most van, ez itt is egész gyakran esik. Talán itt nem vesznek észre. Ó, itt már van izém. Megállok és nem látszom stealth-em. Jaj, de bírom ezt. Legendary. Jó, tehát hogy ez így magától termel magamnak olyan vegyszereket, amiket sose használok. A megölt enemik után... Ja, hogyha megölöm őket melee weapon-nal, akkor 10% hogy felrobbannak, ez jó, hogy hülyeség. 20% hogyha a granattal ölöm őket. Power Armor Fusion Core.
Ah, na, 3-5% chance of triggering explosion on attack hits. Mit szólsz a Twitch bandolásokhoz? Őszintén szóval arra voltam kíváncsi, hogy vajon mennyi idő múlva jön föl. De oké, most már Twitch szerint is volna vagyok. Hát ezek a bandolások nem most kezdődtek, és nem most durultak be, igazán 23-ára, azaz holnapra ígérik az igazán nagy sztorit. Én már annak idején az első hullám szerintem 1-2 hónapja volt. Talán 2 nem is volt, csak 1, de lehet, hogy nyár végén volt. Én akkor is elmondtam, hogy én azon csodálkoztam, vagy eddig húzták a nagy zenecégek. Azért az egészen furcsa volt, hogy bemész egy random streamre, ott warframe-ezik az ember, és közben meg teljesen jogvédett zenék, AC/DC-től, nem tudom, hogy még szólt. Azt hiszem, valami ausztrál srác volt, akit én néztem még, amikor warframe-et próbáltam tanulni. Aha, hogyha messziről lövöm le 10% fölrobbanós. Ez a 10% fölrobbanós, ez kb. 4 kártya az összesből. Ez nem egy túl fantáziadús. Viszont ha távolról sneak-kel megsebzem, akkor 10%-a többet sebzek rá 10 másodpercig. 10 másodperc az elég rövidnek hangzik. Wow, auto unlock skill 0, terminál és lockok, plusz 3 lockpick és hacking skill, ez elég durva. Ó, sok kártya van, nem baj egyébként. 5000 fire damage resistant wearing, ez egyébként nem feltétlenül rossz nekem. Ja, értem, hogy a piklakosom mondott, hogy ez, hogyha kimaxolom, akkor... Aha, értem. Értem. Ha, ez elég jó. Már így is. Mennyi ennek a maxa? 6 rad per second. Az elég durva. Utálom a radot. Ó. Jaj, lehet főértékre is adni. Wow! Wow! Ha, ez érdekes. Perception, endurance, karizma, igen, itt van az összes. És hogy itt a vége. Survival, shortcut. Aha, igen, aznak gondolkodtam én is. Ez elég úgy hangzik, mint ami nekem praktikus. Igen, de ezt nem is írja. Csak azt, hogy generál ilyen aidinkemeket. Hogy kéne azt látnom? Generate a survival aidinkemz, biztos? Jó, egyébként nekem is ez volt a legszimpatikusabb. AR. Most mi? Requires level 75. És van is rá pénzem, ezt föl tudom, izé. Van 50 pontom. Miből kapok ilyen pontokat, mielőtt elverem? Szia, Super Mario! Éppen vagyok, csak le vagyok nyújtolva. Cső. Itt vagy? Halasz? Most már igen, hogy kiléptem a rohadék játékból, már nem szólalsz meg. Miért nem írod csetem, hogy benn vagy Discordom? Ja, azzal kettőn kezdeni lehet. Igen, úgy talán egyszerűbb is. Akkor tényleg nem kell gépelned, mert benn vagy, csak lemutoltam magam. Nagyon resex most valamiért itt. Hát az Discord sajnos. Mert azért nem resex a Twitch-em. Na mindez, az a lényeg, hogy ez a Survivor, ez az egy ilyen
Egy ilyen kemet. Azt értem, de ezt hol látod? Vagy amikor megkapod az kemet, akkor látod a leírásában. Értem. 100% kaja pia, meg levesz egy betegséget. Ja, értem, hogy az, amit generál, az adja azt. Van, értem. Igen, és ez az... Cuccot, értem. Kem nevű, nem tudom, a neve, survival, azt nem szerintem. És jól gondolom, hogy ez az 50p, Ezt kaptad, azért kaptad, hogy 50 szintet elérte, ez ilyen kezdő 50p, amúgy meg úgy kapod, hogyha betöröd a saját perkjeidet, azért kapsz egy szintért két perkpontot. Tehát egy csillagos 2 perkpont, 2 csillagos 4 perkpont, 6 csillagos 3, vagy 6 perkpont, 3 csillagos nap. Tehát visszamész az izédre, a perkjeidre, és ami nem kell, azt mind betöröd. Ja, a kártyák. A kártyákat, a sima kártyákat be kell törögetni. Értem. Hát akkor most itt van nekem 4 darab egyes szintű, az 4 ilyen perk point. Aha. 4x2, meg 2 perk point egy izé. Ja, értem. Tehát akkor az mondjuk 8. Végre ott, hogy F betűvel be tudod törni mindegyiket. Vili. Ja, F scrap. 50 pont egy szint emelés, 100 pont 2 szint emelés, 150 pont 3 szint emelés az egyhez. Hát ez nagyon sok kártya, nem? Szia, Firpo! Hát persze, ez kb. Úgy számolták ki, hogy ilyen 400-500-as szintű karakter ez, aki ki tudja maximum az összes legendarit. Uh-huh. Tehát így kb. Most te így egyet tudsz 50-es, egyet tudsz húzni, meg ha nagyon betörsz mindent, akkor lehetsz még egyet tudsz húzni. Tehát azért úgy van kitalálva, hogy azért idővel tud ezeket kimaxolni, tehát ki kell válaszgatnod szépen, hogy mi az, ami, de döntened kell, hogy mit használsz és mire pakolsz. Uh-huh. És megérjesz felhúzni level 2-re? Hát szerintem ha egy perket használhatsz, azt találd ki, hogy melyik legyen, hogyha ez a survival sorokat, akkor ezt szerintem told fel 2-esre, mert akkor kapsz, akkor úgy van nézni, mit tud? A 30 percenként 5 darabig. Ja. Az alap, és azt hiszem úgy van, hogy a 6-os a következő szinten már 20 percenként kapsz, és 6 a max, azt hiszem. Tudom, 25 mondani, percenként 6. 25 percenként aha. És 6, ja. Nekem is az van, nekem is ilyen 25 percenként 6 van. Uh-huh. De majd ezt idővel, érdemes idővel. Ez amúgy van, hogyha megvan neked ez a mutáció, hogy Speed Demon, akkor kell magasabbra tolni. A Speed Demon az 20%-kal növeli a kaja, meg a pia igényedet, azt hiszem, hogy csinálja. 20%-kal gyorsabban kell enned, meg innod. És hogy is van az a matek akkor, hogy hány szintenként, 5 szintenként kapok 5 kártyát, ugye? Hát minden szinten választasz egy kártyát, ugye? Mindig amikor szintet lépsz, akkor választasz, hogy átpakolsz pontot, vagy kapsz egy kártyát. Plusz 5 szintenként kapsz egy ilyen dobozt, egy ilyen boostert, amiben 4 kártya van, amiből lehet egy ilyen animált, aminek most semmi lényege nincs. Tehát akkor 5 szintenként 10 kártya, amiből egyet tartasz meg jó esetben? Hát vagy egyesen magas szinten már, ugye? 100-200 szinten már általában megvan minden, ami kell. Onnantól kezdve mindegyiket be tudod törni, amit kapsz. Aha. Jó, hát én most a saját szintemen gondolkozom, meg azt nézeket, hogy milyen a buildem. Nem is emlékszem rá, egészen vad dolgok vannak benne. Nem értem például, hogy a ballistic weapon ammo az miért volt olyan fontos nekem, hogy 40%-kal kevesebbet. Jó, ez még szerintem még akkor csinálta ezt, amikor egyáltalán nem vágtad ezt a dolgokat. Ja, hát nem szerintem, hanem igen, abszolút. Csak maximum a Traveling Pharmacy. De akkor beteszem a Packretet helyette. És azért izé, akkor találtad még ezt ki, hogy szerinted hogy legyenek a dolgok, mert akkor én szerintem nem igazán... Ó, hogy rahadja meg. Hogy nem kell mindig mindenekben lennie. Betörted? Nem, egyfajtában 10 képet nyomom, és akkor mindenből kilépek. Ja, nem. Szokásos hülyeség. Uh-huh. Master Combo, nem emlékszem a kártyákra, az volt, Scatter Shot, Shotgun-os, igen, Expert Shotgun, Shotgunner, jó, ez egyébként azt mondja, hogy a Strength az egész jó megvan. Szerintem az volt, hogy valamire túl sokat pakoltam, de eléggé hasonlít arra, amit te csináltál, csak itt-ott van egy-két hülyeség. Az IQ magas, kicsit alapvetően. Hát ezt még sose vetették a szememre, de oké. Okay. Mármint nem neked a karakternek, neked nem. Ha neked lenne magas, akkor tudnád, hogy a karakterre nem kell sokat pakolni. Oh. De egyébként így tudom én, a glow sight, ez nekem nem olyan rossz a plusz 20% glowing enemy ellen. Hát amilyen sok glowing enemyvel találkozol. Nem, de azok mind a leghalálosabbak. Hát az jó, de azok ilyen speciális formulós, mert azok ilyen
ilyen nyugzónában vannak, főleg glowing elemik. Tehát ha nem is alapvetően nyugzónában, akkor egy akkor fölösleges addig betenni. Legtöbbször hát ugye jó. Igazából... Úristen, mennyi kártyám. Mert most már ugye szintethez szinteznek úgymond a szörnyek, tehát igazából igen, hogyha találkozol egy glowing elemével, az is te szinteden lesz. Szóval van esély rá, hogy erősebbek lesznek. Nekem benn van, mert nekem ugye nincs benn más, mert ugye nekem nem kell más a izébe a perceptionből, mert erő alapokat. Mondjuk arra azok kíváncsi lennék, hogy mi az Istennek tettem el ennyi LED belit. Szerintem csak jöttek, amik kártyával valószínűleg. Valószínűleg igen, tényleg csak adtak. Várj, kúrva sok kártyám van például. Na, ezeket például be tud törni mindegyiket, összeset be törni a picsába mindegyiket, semmiket nem kell. Meg lehet, hogy még egyet föl tudnék tolni. Mikor Master Picklockot nem akarnám. Tehát például ugye azért mondom, hogyha például felveszed azt a legendari perket, azt a, ami alapból ad neked hármas picklockot, meg hármas izét, akkor helyből az összes picklockos, meg hackeres skillt be lehet törni. Mm-hmm. És egészet kiváltja. És ez is úgy van, hogy cserélhetem, tehát hogy így ott vagyok egy olyan helyen, ahol ez kell, és akkor beteszem azt a kártyát. Pontba kerül kicserélni. Ilyen P pontba kerül kicserélni? Kettőbe kerül kicserélni, aha. Hát azt akkor érdemes, amikor már több van, hogy fixem legyen. Aha. Ezt ingyen nem tudod cserélgetni. Az azt hiszem kettő ilyen pontba kerül kicserélni, de hogyha már ki tudod unlockolni mindegyiket, azt hiszem 5 vagy 60 a teteje, akkor igazából egynek befér egy ilyen. De most azt írja a térre az unequipre, hogy mondjuk úgy sincs pontom. You need one perk coin to unequip this card, és akkor még egy, amikor beteszem a következőt, gondolom nem. Jaj, azért mondom, hogy kell perk point, hogy kiszedd, meg kell még egy betedd. Azt hiszem, mikor kapod a következőt a második szintet, azt nem tudom, 100-ason vagy 75-ön kapod a következő szintet. Brutál sok kártyám van. Azt mondom, ezt mind simán betöltöm, ezért mondtam, hogy kb-t ez ebből még, hát a 100-at nem, de 50-et biztos, hogy össze tudsz még szedni. Én csak nem tudom, hogy mit akarok. A hülyeséget mind betörölheted. Mondjuk ezeket... Hát az ilyen evezi, meg... A pisztoly 20%, várj, három darabom van abból, hogy a pisztoly 25%-kal kevesebb súly. Yes. Szerintem ezt azért, mert ugye megtartottál mindent, és semmit nem történt be. Hát annak idején minek törtem volna be, érted? Ja, ja. Nem úgy értve, hogy nem raktad össze egybe őket nagyobbra. Home defense-ba egy darab egyes elég szerintem. Abba egy csak el neked, minek. Az home defense csak akkor kell, hogyha bázisodra akarsz nagy magas szintű túlatekat. Hát igen, de amikor elfoglalok ilyen baszánsokat, tudod, ez nem olyan rossz. Azt megvéded a saját izéddel, puskáddal. Nem szereti az altabot? Már jó, próbáld meg úgy, hogy változtatod, hogy ne full képernyő legyen, hanem borderless window, vagy fordítva, attól függően, hogy mi van. De nagyon legesít ez a csipó, ez a recsegés. Úgy indítom akkor. A te kedved érezt a fisi-fosi dis szorrot. Action Girl. Ilyenből is van kettesen bent. Through Hiker-ből. Food and drink waste are reduced by 60%. Szerintem... Hát nem is tudom. Automatic pistols. Itt vagy? Nem lépett vissza automatikusan. Na, megnézem. Ja, nem dobott vissza. Mindig visszadob automatikusan. Most kurvára nem. Ki kell aztán, akkor mi az, ami nem kell. Nem is tudom, melyik ez a ballisztika ammó. Ez szerintem nem kell. Viszont.
Ja, hogy nem volt jobb. I see. Igazából a piklakot bármikor be tudom tenni. Akkor végül is fuck it. Viszont nincs nagyon olyan slow metabolizer. Hát nem tudom, igazság szerint ezeket a lehet belliket én széttépem. Mi ez a dromedária? All drinks, ebben még van ennyi, Jézusom. Nem hiszem, hogy ebből egy nyilván valaha többet be fogok tenni. Hát ezt a kanibált sem akarom, ez olyan udarító. Meg ennyi, én nem kemezek, maximum hílelem magamok, meg már úgyis mindegy. Hármasra felvittem a izét, a professional drinkert. Megy az alapból hármas. Ez szerintem szintén nem kell nekem. De itt a másik vír... Ó, bazd meg. Kikattintottam a játékba. Igazság szerint kurvára mindegy, most rájöttem, hogy nem érdemes ezzel búzizni, mert enter rank up, 100 pénz. Szia Maxu, neked is szép estét. Úgyhogy ezt most itt úgyse fogom elvinni odáig. Azt akartam még megnézni, hogy milyen páncél van rajtam. Brotherhood Soldier Suit. Kameleon 45-ös. Ja, Kameleon Polymer Heavy. Az aha, értem, ezeket gyűjtögettem a kameleonokat. Ultra cic, nem tudom, azok miért vannak nálam. Level 40. Hm. Oké. Okay. Van nálam mindenképpen egy bourbon. Veszünk egy ilyet. Na. Most már jó. Most már jó? Na szóval azt akartam mondani, hogy át kéne menni másik szerverre. Mert hogy ezen a szerveren nem tudtam lerakni a bázisomat. Uh-huh. Menj át egy másikra is jövök. Jó. Hogy akarsz privátozni? Nem, kíváncsi vagyok, hogy milyen most a free hétig a... Tudod, for science van. Nem free. Nem free, hanem a... Ja, first, csak, first, tehát az alapjáték az nem free? Nem. A first-et bekapcsolták részben, mindenkinek elérhetővé tették. És 60% olcsóbb azt hiszem a Steam-en most a Fallout, tehát van, hogy valami ilyesmi leáraszták. Meg egy csomó ilyen kozmetikai cuccot most megkaphatsz. Ingyen is, meg egy csomó olcsóban. És egyébként, várjál, Kameleon, Combat Ride, Leg. Level 50, 298, ez nem is olyan vészes. Mi van most a jobb lábamon? Nem látom azt. Tessék? Semmi nem jó. Hát de, hogy nem látszódok. Ugye, azt hiszem, hogy most semmi nincs a jobb lábamon. Hogy nincs egyetlen pánc, akkor annál... Szerintem nincs. Erre? Kezdett csinálni a questet, és akkor majd gyűjtheted az új Secret Service páncélra, hogy úgy... Ultra Citrite Leg. 89-79. Jesus, hogy eltekersz a kurva anyádba. Na gyere! Erjel már! Ja? Másik szerverre. Jézusom, 12-es védelem? Hát ez tényleg egy fos. Mondtam, ez a gyengék. Na, nem mind valami. A bal láb az 28. ez itt még mindig szuper jó a kereskedelem ebben a játékban. De várj, most akkor tényleg nincs semmi a jobb lábamon?
Van egy izém. Ladder left. Ez mi? Ez level 20-as. De ladder left micsoda? Úgy utána, hogy nem írja ki. Honnan tudjuk, hogy mi ez? X-el az... meg tud nézni. Túl hosszú neve, amúgy át tudod nevezni a dolgaidat. Az az első dolog, hogy én is átnevezem mindig a tárgyaimat ilyen rövidre. És azzal lehet játszogatni, hogyha úgy kezdett, hogy A, vagy pedig Z, hogy amikor... Ez az ultracit, ez jó dolog? Az kell az ultracit páncélhoz, meg az ultracit lőszerekhez, igen. Nem úgy értem volna, hogyha fölveszem, hogy az erős? Valamint, ja, az ultracit Z? Power Armor-ra gondolsz? Nem tudom, ja, ez egy Power Armor? Hát, nem tudom, az ultracitban Power Armor van. You must be in Power Armor to equip this. Ah, oké, okay. Megkezdem esetleg. Yeah, yeah. Na jó, menjünk akkor küldetésre. Annak a legnagyobb talán a... Jelen, először hogy csatlakozunk. Valamelyik érték a legnagyobb. Vagy a Radiation Resistance, nem tudom, valamelyiknek a legnagyobb talán. Ez nem vészes. Viszont valami Rover Cucumber vagyok. Meg gondolom kivette azokat a perket, amivel csökkent eddig a izé. Nem nyújtom perkémhez. Sőt, betettem egy izé pekretet. Akkor csak lehet, hogy alapból túlterhelt voltál. Ja. Én megnézem, hogy mi van. Ja, lehet, hogy az egész ultracite hülyeség nálam van, és azért. Ja, most így jobban belegondolok. Jajaj, szállati zsákba. Szóval a Rozéval beszéljé. Hát, ha tovább enged. Ez a kalival. Vagy a Wasteland, vagy lehet, hogy ezzel, viszont akkor ezzel meg, nem tudom most, vagyis nem kell megcsinálnod az izét, megcsinálhatod, ha akarod a Wastelandert, ugye az izét, de elvileg el tud intézni a Raiderest, meg a Foundation-es küldetést. Mert ez a kettő külön megy. Tehát a New Arrival. Szerintem ammu van nálam, ami nehéz, és azért volt nálam az a... Hol látom az ammót? Aid? Hol van az ammó? Ammónál, van egy olyan ammó. A legutolsó az ammó. Ja, kicsit sok ammó van nálam. Várjál, letöröm a junkot is. Még mindig nem lehet aladni az ammót, ugye? Nem. Az a játékosok egymás közt tudják adni, menni. Ja, mert hogy van nálam, hogy 4 fusion core. Az nem annyira drága, az 3 aztán darabja súlyra. De fusion core is csak akkor kell magadnál, hogyha power armoros, hogyha nem vagy az, akkor nem kell. Fusion szem, azonban nem emlékszem, milyen fegyvereim vannak. Nézd meg. Azon vagyok. Szia, Veresz! Szia, van egy combat shotgun, oké, okay, Perfect Storm, 10 mm-es, 308-as bök, 556-os Two Shot Dragon. Tényleg a Two Shot Dragon lesz. Ezt még azt adtam neked. Igen, hogy bele tudjék sebezni azokba a nyomorult sárkányokba, hogy egyáltalán beadja az XP-t, ez a fos. Ezen az összes többi nem tudom miért van nálam ilyen mindenféle. Egyszer lő, 3 percig újra tölt. Kurva idegesítő volt, hogyha elhibáztam azt az egy lövésemet. Nincs súlya a lőszernek? De van. De van, dehogy nem van. Van bizony. Na, csak nem nagyon változottak, úgy látszik, hogy... Miért excavator helmet? Ja, hogy két power armor van nál? Azért, mert power armor voltam, azért izé... Vigyem el, van nálam egy chassis, meg egy teljes excavator set, meg egy teljes ultracite set. Ez miért van külön? Azért, mert aztán a chassisről valamit leszetted, vagy lejött, és ezt fel kell rá tenni a chassisre, hogy ne izén legyen. Ó, kell keresnem egy állványt és fölpakolni nem, le? Nem, rak, nem, csak rak ki a
chest-et az utcára, magad elé, földre, és akkor pakold rá. És akkor az ultra sight-a jobb, ugye? Na várjál, apparel, chest, és hogy rakom ki? Hát csak megfogod és azt hiszem, nem eldobod, hogy valamit tudsz vele, vagy erre, vagy valamelyikkel. Aha, na megvan. Jó, és akkor utána... Utána meg a R betűvel, amikor ki van rakva, nyomsz egy R betűt, ahogy átpakolásra, és akkor belepakolod a, úgymond a raktárába. Teljesen logikus, magam is így csináltam volna. Hát alapvetően ugye ezt Power Armor Station így lehet kell csinálni, de így is meg lehet csinálni külön. Uff, mondom olyan kicsi. És akkor jól emlékszem, hogy az excavator az csak azért volt rajtunk, mert atomot dobtunk? Atomot is dobtunk. Excavator az annak van a legnagyobb ilyen... akkor bűsz legtöbbet el, amikor azon rajtad van, akkor ilyen... Ja, az ilyen horder baszás. Aha, ja. De most már nem kell hordolni annyira, mert... Nem. Kapok egy level 50-es valamit, akkor meg vagyok, nem? Level 50 fölött már nincsenek fegyverek, ugye? Hát úgy értem, hogy lelőtt a max, igen. Tehát most már maxosat dob 50 a szint teteje a gyertopásnál. Kíváncsi, hogy ezt amúgy akarják. Ezért, szétdobta az alkatrészeket, így ugye eltettem egybe őket. Na igen, és akkor így, igen, mert ez köszín közben, most néztem csetet is. Ha jó, így már mindjárt egy kicsivel kevesebb súly van nálam, mondjuk úgy 100-zal. 100 retard unita. Megyek a Rozéhoz, ugye? Mhm. Mert ezt be kell jelölni? Szerveremre. Na, hát jöttem. Ja, akkor teleportálj rá, mert itt vagyok. Alapvetően. Nem, data, the new arrivals, listen to the overseas radio, mert itt nem tudom, hogy hol tartok. Arrivals. Azt csináld a new arrivals-t. Ja, akkor össze izéhez kell majd menned, a new arrivals-t, ha nem kezdted el, akkor az overseas-hez kell összemenned. De beszélsz vele, és akkor utána fog elhajtani, hogy beszél raiderekkel, meg a másik frakcióval. Listen to the overseer, broadcast on the radio. Az tényleg a rádióba kell? Wow, az mi az Isten itt? De nem volt itt. Közel kell menni? Azt nézem, hogy most van itt egy új épületszerűség, ahol még itt nem, ez nem volt eddig itt. Fúj, de izgalmas. Speak to Sweetwater. Hát, bekerült egy új izé, új elem itt a pályára, ami eddig nem volt itt. Speak-eljük a Sweetwater-re, ugye? Aha. Oké. Okay. Hát jó. Mondjuk jól tudom, hogyha... De várj, ez a mist. Nem, hallgass jobban az Overseer rádióba. Ugye ez az Overseer's Home, akkor oda el kell mennem Saturnba. Na jó. Fogok én itt várni rád? Szia Imre! Jó estét neked is! Red Dead 2 fel van törve, ú, de kemény. Egyik azt nem tudom, mi értelme van online nélkül játszani, de végülis a sztori is jó. Szóval, hol tartasz? Mi történik? Scorchdokkal harcizok. Ja. Segítsek.
Ja, tényleg ez jut eszembe, csinálunk egy izét, egy teamet is már. Egy ilyen casual, egy belépés. Ha csinálsz te is, akkor az csapatban legyünk. Hát, rohadjon meg, hogy pol. Pont elmászott onnan. Csináltam egy új, csináltam egy casual teamet. Control tab. Ez a casual, ez te vagy? Van egy párja, aha. Kinyírtam őket. Több XP-t kapsz ugyan, hogy csak oldalon vagy. Az inspiration miatt. Na, még mindig danger vagyok. Multipurpose X. Ja, kaptam egy ilyen, most kaptam egy ilyen kártyát, most lehet le 25 perc. Na, és akkor megnézheti, mit tud. Hát én úgy csináltam, megvártam, még kijön a max, a 6, és csak utána mindig egyet megittam, és amikor újra lett, akkor megint egyet megittam. Survivors, high range, ez az? Az az. De durva. Plusz 100 kaja, plusz 100 pia, mert veszedél a betegségeket. Nice. Tehát ezért mondom, hogy ez ki van maxolva, tehát ilyen, mit tudom én, 10 percenként ad kettőt, vagy valami ilyesmi, akkor soha többé nem kell kajával, vagy vízzel foglalkozom, de ez bőven elég lesz. Ez nekem tehát már akkor... is jó. Bár igazából, mondjuk, hogyha az új küldetések tényleg ilyenek, hogy adják a... Na, az érdekes, mert akkor nem kell vinned magadnál, tehát a súly miatt. Persze, persze, értem én. Hát meg 28 fönt, de fel kell mennem. Hogy ki lehet ezeket a perkeket venni, ami miatt tárolnod kell és súlyuk van. Aha. Ripek verzióban is 66 giga? Hát az még mindig nem egy Call of Duty. Mivel, hogy ennek a Survival Silence az elég könnyű súlyra. Elég bőven ezt magadnál tartani. Az milyen jó, hogy sose jártam az Overseer home-jába. Hát mert az azért nem voltál még, mert ugye technikailag ez a karakter még nem tudja. Ja, ez nem is volt, tényleg emlékszem, sem emlékszem. Ez még az új. Help team leader, enter, solo. Team only interior private area that is unique to your character. Köszi! Mennyibe egyedül? Hát, hogy menjek be, te vagy a főni. Hagyják ki be a buliból, csinálja minden. Bizony. Hát, mit képzelsz, hogy itt kerízlek? Kapjak itt mesélek bónusz XP-t, én valamit. Mind a 60 XP-t. Szintet lépessek. Mit nézek körbe? A zongorát, vagy mit szem? Százas szintű kutyákba akár. Minden tudtam megszokni az ilyet. Combat knife. Elfelejtettem. Megnézni, hogy állok junk-kal. Ez gondolom nem mutatja, hogy a hívjákomban mennyi junk van. Táskámba. Akkor nem tudjuk. Feltételezzük, hogy kell a műanyag. Van egy pár dolog, hogy be van nekem jelölve. Hát egyébként a műfenénél, Red Deadnél szerintem nem sok a 66 giga. Az a játék az úgy néz ki, hogy el is hiszem. Csoda hely. Military 6X.
Ja, tudomány szerint még nincs átállítva az egér. Ez létezik, hogy nem egy... Mi a Z? Mire nincs átállítva? Az elvileg ugyanaz, hiszen az options igen? Az account szinten van. Nem Z karakter szinten. Controls. Bazzák, game-be van? Pedig le van tekerve. Akkor nem tudom, mit rángatja a játék. De hát tehát ez is mekkora rángatja? Hozzá se nyúltam az egérhez. Akkor megint azért valami... Á, faszom, kimentem. Csak 61, azt hittem 62-es vagyok. 'Szuper rövid töltésidők. Ezt így ráadásul a... A rossz töltött képernyőt adott ki. Nem is azzal a karakterrel vagyok. Mindbot ül. Na, hol van ez a banya? Haladjunk inkább. Tyú. Oldalazás közben rángat. Rájöttem. Ne oldalazzál. Ne? Á, nem. Mindig rángat. Let me introduce you to Davenport. He's been helping me with some reconnaissance. Keeping an eye on Appalachia. Na. Igazából jobb is ez így, mert ezen a karakteren még nem csináltam meg egyiket se. Innen kezdődnek igazából az új... Idén kihozott küldetések, ugye? Idén hozták ezt ki. Hát, ja, azt hiszem, a Wastelander az idei. Nyáron vagy valami ilyesmi. Talk to the overseer. Itt áll előttem, nem tudok arra beszélni, de tudok. Mi az inoculation? Hát az a küldetésre neked csinálod. Majd ilyen... És miért tudom azt mondani, hogy done? Akkor lehet, hogy azt már elkezdted mégis. Ja, akkor lehet, hogy ez már akkor jutok el, az valamilyen bevezető rész a küldetésnek, hogy egyáltalán kiírja, hogy beszéljek az arca. Aha. És akkor most elmondja a két nagy csapatot. Ja. Te mitől haltál meg? I knew I could count on you. I'll work on finding a way to make enough of the inoculation for everyone. You just get them all to agree. De fel kell őket keresned, és akkor a raiderekhez majd judging kell lenni. Ja, emlékszem igen erre részre még. The old raider pals that crazy robot Rose keeps going on about. You might, need to talk to her. Ah, most adja, hogy ki, hogy beszéljek a Rose-val. See if she can arrange a meeting or whatever their word is for we need to talk, don't shoot it. The ones to the south look more like a caravan of families, but who knows what they've been through. Don't let your guard down around either of them. Leugorhatok akármilyen magasról, nem sem bajom. De miért lezuhannék az utolsó pillanatban, nyomok is a jetpacket, egy kis izé. Thank you. Really. It's good to have my vault family around again. És akkor kétszer is bónusz XP van mindenre? Aha. Tudod. Meg a dupla izé is a score-a, a challenge-ekért is. Aha. És jó kártya van megosztva? Mert arra nem emlékszem, nem figyeltem, hogy mi van betéve. Inspiration van megosztva, úgy láttam. És az jó? Hát nekem benn van hármasom, úgyhogy igazából nekem mindegy.
Megnéztem egyébként a végül azt az egész videót, amit átküldtél. Ezért eléggé furcsán videózik az a csávó. Jó, hát ez nem egy pro... Nem kifejezetten mondott semmi hasznosat. Ja nem, tehát ilyen tanulni nem lehet belőle. Ez inkább ilyen poén videókat csinál, úgymond. Ilyen viccesebbeket. Mondjuk ez most pont egy viccesebb videó volt. Nem, ezt akartam, hogy végig sírva rögtem rajta. Jó, hát egyébként értem, de hát nem tudom, tehát ahhoz képest, hogy ugye ő, majdnem mivel lehet bentről nézni, V-vel? Hát, ez a faj. Több srácon, aki ilyen youtuber, falloutos, ő az, aki ilyen, inkább ilyen viccesen, ilyen mémesen tolja, aztán van egy, aki a híreket nyomja nagyon, van egy olyan srác, van egy másik, aki meg ilyen nagyon a statokat nyomja meg a buildeket, hogy ilyen fegyverrel ennyit tudsz lőni, ezzel a buildel ennyit tudsz lőni, akkor ezt érdemes használni, mert 10%-kal többet sebezhet ilyen. Meg vannak erre különböző youtuberek, akik ebben a fallout-ban benne vannak. Világos, inkább csak az zavart, hogy így semmilyen nem lett szerintem ez a videó, mert én értem, hogy ő 3 éve tolja, folyamatosan ezzel játszik, és akkor így neki ez tök szuper, de akik benne vannak még, azok nyilván vágják, akiknek meg nem, nekem, mint newcomer, én tökre nem ilyen videót csinálnék erről. Ez az érdemes visszanézni, 2 év múlva videóról beszélgetünk, srácok, amit gondolkozom, hogy megcsinálok. Csak el akartam jutni neik, hogy az új küldetésekbe túljussak ezen a Rosé nevű egyedem, ami nem nagyon sikerült a kisebb karakteremmel, úgyhogy most egyre bízom benne, hogy... Most már itt van ugye a Steel Down is, úgyhogy a PTSM már ugye már fenn van, ha nyomják. Ez a Raider Waster, ez ellenség? Hát addig, amíg nem vagy velük valamilyen nem alli státuszban, de bármilyen státuszban, addig ilyen friendly vagy ilyesmi, addig persze, addig a Raiderek nem haverok. Hát ha piros, akkor addig ellenfél. Piros volt, de fehér krumpli van a feje fölött, az mi a faszom? Az azt jelenti, hogy vagy meg kellett ölned, vagy valamit csinálnod kell vele. Hát akkor átkúrtam a targójába sniperrel, hogy... Te van krumplifélt, az akkor küldetés volt vele, valamit csinálod. Hát, ez eldőlt. Nem, mert pont mellé spawnolt ki, és bepánikoltam, és piros volt, úgyhogy... Pánikolt. Bepánikolt, és ráragadta a ravaszra az ujjad. Megbotlottam. Okay. Nem, te hajtottál bukkanóra. Jaj, igen. Hívni kell Mr. Wolfot. Hol van ez? Ja, ott van hát az a nagy piros sárga. Nem faszát ez a kurva játéknak. Utálom ezt a fost. Mostában megint elkezdte játszani, kiakad a játék, amikor lépnék valahonnan, valahova. Amint ilyen helyszíneket váltanék, eljátsza ezt a Meg kell főzni előtt. Nem veszünk raidereket, srácok. Hát nem is emlékeztem, hogy benn van még a kártya. A kis kannibál? Aha, skonibál. Ó, hogy az egy HP-s kurva anyádat. Mondta izé a overseer, hova kell menned? Most kell menned Rosé-val beszélni? Igen. Most eljutsz odáig egyben? Nem tudom még. De hülye mozognak ezek a gúlok, még véletlenül se tudom ki... Magint megtámadtak, aki nem én vagyok.
Behergeltem őket, és rámentek a izére. A raiderre? Aha. De most nem tudom, a raider vésztárt is meg kéne ölnem? Vagy nem? Hát, kell XP oldva, és lőjél bele, és akkor kapsz XP-t. Hogyne kéne XP? Hát, amíg piros, addig támadhatod. Uh-huh. Majd a, úgy lesz majd, hogy hát technikailag még nincsenek a, azok a raiderek a... ezen a világon, akikkel majd spamba leszel, mert ugye majd a Rozéval együtt fogjátok ide hívni őket. Tehát nincsenek elvileg itt a palacsiában. Tehát akiket itt látszok, olyan raiderek, akik a ilyen ellenségek. Ott is van fönn egy, de nem látok rá. Oh. Én majd kell a Rozéval csinálni egy ilyen küldetést, hogy egyáltalán ide tud hívni a izéket, a raidereket. Nem rossz nekem ez a sneaky snikey build. Sneaky snikey. Egyelőre egész jól el vagyok vele. Lábdobogás van itt, hallod? Istállóba. Toporognak nagyon. Igen, de közben nem látok senkit. Mondjuk ők se engem. Ó, most ott látok valakit. Nyilván nem lehet átlőni a lyukon ebbe a játékba a faszomat. Nagyon nem jó. Ógy! Megint odébb glitchelt! Ja, nincs beállítva 9-esre, izé? A víz. Mert 8-asra van mellett, oké. Mitek már faszomba, bazd meg? Mitől haltál meg? Hát, Scorch Beast sárkány, meg egyszer egy rakott izé, ghoul. Együtt a csapat az így. Ah, most menjek segíteni tényleg? Ezért Scorch Beast-et megöltem. Csak addig a ghoulok lerágták a lábamat. A szemetek. Ja, úgyhogy most visszamegyek a Revenge-ért. Mert pont rosszul érkeztem, volt itt egy küldetés. Van értelme egy... ilyen ladder left-legeket szétszedni még az én szintemen? Vagy hagyjam inkább a franzul? Hát, most szétszedni mindig van értelme, mert nyersanyag, most érted. Nyersanyagnak mindig van értelme szétszedni. Ráadásul ez egy izé volt, rohadjon meg. Kurva anyját, ez egy... legendari ellenfél volt az egyik. Azért akart, azért se vesztek ezek ennyit rajtam, bakker. Mint hallottam volna valakit mozogni. Azért ez nem rossz, hogy így egy lövés egy 50-es ghoul sneakbe. Jaj, ez jó. A sniperrel. Akkor
fogunk ezzel küzdeni most. Még van itt valaki. Ugye szerintem benn van a házban. Jó. Most ez annyira fontos nekem, hogy őt is kinyírjam, beszélek a Rozéval előbb. Új! Ez mi ez a... Ja. Ja, hogy ez nem a gombos fel a liftnek? Observation level. Na most drukkoljatok. Majdnem menteni akartam. I need you to get me in touch with the Raiders. Yay! Yay! Benne vagyok a questbe. Potom 20 óra küzdés után a megoldás az volt, hogy feladjam. Ja, valamit választanom kell? Alright, let's hear your plan. Who are the people at Spruce Knob? Keményen dolgozó vesztesek, ez egy érdekes szókapcsolat. Hány a faszom, azt nem hiszem el. Na jó, ezt most talán nem a kívánja. Föladod. Na, fasz ki van ezekkel, most annyira sok HP-en lett ezeknek a... Hogyha a Scorch Beast legendari verzió... Ja, akiket ők küldözök a minionak? Egyrészt ő, de maga a Scorch Beastnek is olyan kurva sok HP-ja, hogy annyira nem érve megelőlni őket, mert annyira sok lőszert rá kell pazarolnom, hogy azért kapjak egy nyomorult legendari tárgyat, ami lehet, hogy kuka amúgy is. És egyedül vagy, mert nincsenek ott a többiek? Nem többiek, hát kettő egy csapatban. Ez nem a Queen, ez csak egy sima legendari izé. Ja, azt hittem izé van, attól van meg. Nem Queen, ez csak egy sima legendari izé, egy 75-ös legendari. Hát a Queen azt ne, hát azt egyedül nem is neki kezdek esnek az meséltelme egyedül. Annyira sok HP-ja van, hogy az már sok játékos kell most. És jó, hát most már lett az a baj, most már ezek a kis minionjaik is ugyanúgy nagyok ott itt, mert 75-ös százas szintűek. Tehát nem lehet azt sem, hogy őket ignorálod, amíg a főnökkel foglalkozol. Akkor szétkapod. Na de várjál, most akkor hanyas szintűek lehetnek az enemik max? 100. Nekem. Csak arra szemben miért 50-esek jönnek, mikor 62-es vagyok? Hát mert azt hiszem 60-75 így vannak a szintezésük. Tehát nincs ja, hogy utána már csak 15 szinten ki. Nincsen. Azért azt hiszem a... Nem tudom pontosan, hogy van a scale-elés a szörnyeknek, csak nem mindegyik szörnyből van ilyen, hogy 61-es vagy 62-es szint. Nem úgy, hogy 50-60-75, hogy így vannak, nem tudom. De uh-huh. Nem mindegyiknél van. Esetlen nem tudom, hogy találták amúgy ezt ki. Ez nem egyértelmű számomra, hogy ez... Hogy van ez, annól, hogy találták ezt az egész szintűzőzőt. Ó, oh, ez jól hangzik azért. Symbol of power. Mert azt tudom, hogy szuper mutánsból abból biztos van 50-es, 60-as, meg 75-ös, meg 100-as is. Azt tudom, hogy van. Akkor lehet, hogy sima ghoulból nincs. Abba lehet, hogy nincs, ja. De azt így, abban igaza volt a csávónak, hogy ez egyik legjobb változtatás volt a játékban, nem csak azért, mert hogy, amit ő mondott, hogy a különböző területekre mindenki elmegy, hanem azért is, mert a XP is több így.
haladósabb. Hát jó, meg úgy, igen, emiatt, újra visszamehetsz olyan helyszínekre, mint ahova alapvetően soha az évben nem mennél. Az is elég sokat számít. De most megint van értelme, most eddig tényleg a játéknak a magas szintű karakterek, konkrétan térképnek a, ugye a jobb alsó sarkában játszottak. Ja, igen, igen, igen. Sehol máshol nem mentek. Tehát az, annak se volt így igazából értelme így. Hát igen, azért nem szokás így megcsinálni a rendszereket. Hát most már ugye. Hát most már az elmúlt 20 évben, igen. Hát WoW-ba se ilyen, a WoW-ba is karakterszintek vannak. Hát igen, de ott teleportálsz az egyes világok között, ez nem egy nagy térkép, nem? Hát két világ térkép amúgy, de amúgy de az alapkezdő helyszín az egy sziget. És ott is úgy van be a térkép, hogy 1-től 20-ig, 20-től 40-ig, 40-től 60-ig, így mész különböző helyszínekre, hogy visszatalálod a történet a különböző a szigeten a különböző pontjaira. És úgy ennek fel a szintre a szörnyek. Tehát nem hozzád van a szintezve, hanem az a területnek annyi szintűek a szörnyei. Hát igen, de az, igen, de ez nem egy open world játék, ez, vagy nem arról beszél, hanem arról, hogy ahogy mész a sztoriba. Hát persze, mert ugye alapvetően visszatörténet, hogy hát elvileg itt is visszatörténet, csak ugye kisebb, meg nem úgy. Nem úgy van. Ja, hát még én is izé egy bicskával mászkáltam a kisebb területeken, most az 5-1 szintű gúlokra még lőszert se érdemes pazarolni. Hát jó, akkor kezdjük. Ja, csak volt egy olyan, amit karizmával el tudtam még extrába hozni, XP meg beszélgetés volna, aztán azt végigtoltam. Na, megkaptam a második szirincsemet is. Másik az nem tudom melyiket, mit csinálom, hogy a battle cucc. Azt gondolom ilyen plusz sebzést ad, meg ilyesmit, meg damage resistet. Hát ezek a psycho, meg ezek, tudod. Ahhoz hasonlót, jaj, értéket adhat. Azok amúgy jó cuccok, tehát én láttam, hogy a profik azok úgy csinálják az ilyen boss fightokat, ezeket betolják előtte. Jó cuccokat, és úgy nyomják a bossokat. Mondjuk én sosem foglalkoztam, mert volt elég játékos mellettem, hogy ne kelljen minden bevetnem, hogy biztos megöljem. De is előbb-utól levertük. Úgy látom, azért bejelölgettem a fontosabb dolgokat, műanyag be van jelölve, a tin be van jelölve. Minden, amivel szívtam régen, az úgy tűnik, hogy szépen bejelölgettem. Ezüst. Meg a coffee pot. Ja igen, a rugó, ezt nem tudom, hogy a coffee pot az pont az, de kaján. Az mi anyagot ad, azt hiszem, meg fémet akarkod. Szia, Snowy! Akkor lehet, hogy a mi anyag miatt jelzi izével nagyítóval. Ez mi ez a jukebox? Ja, ez a semmi különös. Elkezdtem végre az új küldetéseket. Ja, tehát mind az egyet, amit most elkezdtem. Skiing outfit, az nagyon fontos.
Most mondta engem, hogy rengeteg a küldőben, nem tudom, rengetegnek nevezni egy smog. Hát ha nulláról kezd, akkor azért van mit csinálni, az tény. De az NPC-s vagy úgy mindennel együtt? Hát igen, ez a mi számít rengetegnek, mert nekem nincs egy küldetésem se, de én mindent megcsináltam, de azért, hogyha egy új képbe csöppelsz, azért elég sok mindent lehet csinálni most. Az NPC-sek is jöttek be pár, meg a régiek, az a régiekhoz is van egy csomó. Hát az igazság, hogy a régiek... Csomó déli quest, egy csomó rakat déli quest. Hát nem erre gondoltam, hogy tényleg quest. Az a baj, hogy a döntő többsége ezek ugye a régiek, amik csak ilyen holotépesek, és én igazából nem mondanám soknak, csak hosszúnak. Tehát én nem... Nem kifejezetten... Szívderítő. Szerintem az eleje. Kifejezetten gagyik. 40 darab main quest van. De melyik az NPC-s vagy a régiek? Összes. Ilyen pillanatban fejlesztik ez erre. Ez igaz, de nem tud kikerülni. Tehát attól függetlenül az elejét végig csinálni, ezért jöttem vissza én is a régi karakterem, mert annyira untam már az első küldetésüket. 50 side quest van, tehát van 40 main, 50 side quest, dailyből is van egy kurva sok, eventből is van egy csomó. Tehát, ja, van azért. Meg ugye most jön majd az újban a Steel Down, ugye jönnek a Brotherhoodosok, mondom, hogy azért a public test szervelem már lehet próbálgatni, hogy milyen lesz. Ott már feltették oda. És megnézted? Nem akarom elszpoilerezni magamnak. Direkt nem néztem meg. Azt néztem meg, hogy milyen tárgyakat lehet majd szerezni. Az új, volt egy olyan videót néztem csak meg, ahol az új tárgyakat mutatják be, de magát a küldetésről nem beszélnek. Azt megnéztem, hogy milyen új tárgyak lesznek. Lesz egy pár pisztoly, egy pár egy új minigám, vagy valami új rakétavető lesz, azt hiszem. De lesz egy pár ilyen új cucc. Még volt egy? Hárman voltak legalább. Azért itt teljesen más, hogy 190 XP-ket kapok. Per enemy. Mert azt nem is tudom, hogy egyébként megváltoztatták az XP. Nem. Hát csak ennyi. Hát úgy megváltoztatták, mert ezekből a szörnyekből csomóból ugye ilyen szinten nem volt még ilyen szintű, hogyha valamit változtattak rajtuk. Aha, tehát hogy a több XP-kel azért nominálisan emeltek rajta. Hát persze, mert a mit tudom én, gólokból nem létezik 75-ös, nem létezett eddig 75-ös, 62 volt azt a max belőle. Alapvetően 100-as szintű szörnyek nem voltak, csak a boss volt 100-as szintű. Ugye a Queen volt 99-es szintű régen. Tehát egy csomó dolgot így felszkéleltek. Hát de kell is, mert hogy azért... Rendesen eszik a lőszert azért a magasabb szintű... Jaja. ...marmoros lények. Nem is, hogy gólok ezt... A gólt az könnyű megölni, mert az ugye a nullás armorja van, tehát az egy headshot-tól meghal. De azért egy szupermutánst, vagy egy alapvetően robotot, az főleg rohadt szapon megölni egy robotot. Egy robotot nem is lehet headshot-olni, ugye? Mert robotoknak a legérzékenyebb pontja úgymond a chest, mert nem a fejükben van a izé. A hát attól függ melyik. Is. Hát most a sima robot, a milyen isten, a protectrom, ami a tökröm. Az ott mi a volt ez? A headshot nem ér ellenük semmit, mert nincs dupla sérülés hedre náluk. Plusz a ballisztik ellen jobb védelmük van, mert ugye fém armorjuk van, és hogy a metal armor az ballisztik ellen jobb védelmet ad. Hát ők energiább fegyverek jobban sebzik őket. Ez egy dupla szopás. Az ilyen robotokra jobban rá kell készülni, általában magasabb szintű harcban.
Még sebeznek is rendesen. Hát most már azért kicsit komolyabb a atomdobás, mint régen volt. Igen? Megcsinálni is, vagy? Azt a útrólok eddig is erősek voltak, de most még durvábbak lettek, ugye? És ugye 75-ös szintű azt a útról simán előfordulhat. Jó, hát nem azt mondom, hogy akik profik és izé Power Armorban heavy build-el végigrohannak rajtuk, mert azért heavy fegyver azért minigunok meg azért, úgy levesznek mindent. Úgy értem, hogy a casual-oknak jobban rá kell készülni ilyenekre. Hát ez ilyen last minute volt. Most lettem over cucumber. Egyébként abba bíztam, hogy itt lesz fönt egy asztal. Na ezek szerint nincs. De azért kellett ide a 8-as Perception. Akkor a király vagyok? Piló, fúj ezt a koszos párnát, persze. Ú, de menni az a szemeg, azt nem lehet eltenni? De kell. Kicsit cyberpunkos. Biztos, hogy van itt valahol egy asztal. Tudom, hogy van, mert emlékszem rá. Ezért van az asztal, a Top of the World környékén van. És itt a izé, a ski resortnál nincs is. Hát azt hiszem annyira nincs. Itt a, ide kell elkeséteni a Top of the World-ig. Ott lesz egy előttük. Ott, ahol a ski resorttól nem messze, de a Top of the World felé. Ja várj, itt a izén vagyok a Pleasant Valley cabinnél. Ott sincs? Na, szerintem ott nincs. Nem emlékszem. Mert azt tudom, hogy olyzénél ott biztos van. Ott, ahol van az a úgymond piac tér, ott a Top of the World és a Spirit ott között. Egy ilyen nézé, kis tér. Egy kis bodegáka is az egyiknél van. Szóval nem értem, hogy miért ilyen ritkára tették. Hát pont azért, hogy meg legyen ez a survival, tudod, dolog, hogy hát jó, de amennyi szemetet kell ahhoz gyűjteni, érted? Hogy ez működjön, bármi. Hát ezért van ugye, ezért most ki tudod próbálni a survival tentet. Ez bárhol elrakhatod, és abban van izé. És nem kell azon semmit csinálni? Ahhoz nem, csak elint, csak azért a... De úgy értem, hogy ez a... Szíven kapuj. Nem kell aktiválnom ezt a first-öt elől, előbb, valahol? Hát atomisokban tudod megvenni a ingyen, mármint úgy megvenni, hogy freeként tudod aktiválni. Uh-huh. Ezt a kipróbálóst is, ha megcsinálod, akkor utána a tentet le tudod rakni bárhova. Ja, mondjuk a tentben sincs workshop, amivel be tudsz törni dolgokat, viszont a raktárad, meg a junk tartó az ott van. Te junkot be tudod törni, el tud rakni, plusz a raktárad is tudsz pakolni. De hát akkor nem, junkot nem tudok betörni, csak el tudom rakni egybe a cuccokat bele. De a junkot az be tud törni, mert a junkot az betöri a izé, az a... Ja, automatikusan bedarálja. Igen, az alsó alapként tárolja. Attention citizens. Nuclear strike imminent. Akkor aki csak dobott atomot. Jaja. Most hogy pont beszéltünk róla. Thank you for your cooperation. Hol dobták? Mindjárt nézem. Most épp harcolok. Kírja mapen? Aha. Rákat itt ezt látod.
Ja, ide nem messze hozzám, monogára. Miért kell? Monogán van valami? Mindjárt nézem. De nem szokás dobni atomot. Azon tényleg nem szokás dobni atomot, de a Monogamine miatt. Mert a Monogamine-ban van az új küldetés, az új boss. Oda is bemehetsz, ha gondolod meg, most megnézheted, hogy milyen. Az egy kicsit szopó az a boss. Szerintem kihagyom. Az úgy van, hogy egy bányában van egy ilyen nagy vendégó kolosszus, és az van benne, hogy hogy akkor, akkor nyílítsük ki a bánya, hogyha ledobják az atomot. És ha kinyílt a bánya, ja, értem. Ölni azért a nagy vendégó kolosszus. Csak a vendégó kolosszus mindig folyamatosan idézi a kis vendégókat, amik kis vendégó az 75-ös szintű vendégókat értek alatta. Kis vendégó. Igen, és akkor azok így elég súlyosan osztják az észt, meg mellett a főnök is rendesen szórja. Meg ugye a főnök van egy ilyen ordítása, amit mindenki így elfut egy időre. Tehát van egy ilyen, izéje is, ilyen terror vagy fear, izéje debuffja, hogy úgy mondjam, uh-huh. Ilyen szerepjátékosan mondjam. Ugyanakkor elfutsz és nem tudsz semmit csinálni. Hol lett a másik? Elfutott a gyáva. Én nem tudom, hogy izé van elég játékos a szerveren hozzá. Mert az azért nem kevés ellenőrzé kell, nem kevés harc kell hozzá. Ment az emeletre. Most ha most rákattintasz, majd látod, hogy kiírja majd, hogy lesz egy ilyen, hogy küldetés, hogy valamilyen is neve. A Colossal Program ki is írta. Látod ott, hogy Colossal Program Event. Uh-huh. És ha rákattintasz, akkor meg tudod nézni, mi történik ott. Le kell menned a bányába. És akkor izé látod. Szerintem azt majd ilyen százas szint környékén megnézzük. Maradjon akkor is content. Mert ugye ez az új olyan fő boss, mint a Queen volt ugye. Ez a második uh-huh. ilyen Queen-szerű boss, aki szintén nagyon sok HP-ja van. És ilyen nagyon dobni kell hozzá atomot, hogy működjön, mert ezért is ugye az is atomot kell dobni Queenhez is. Uh-huh. És most valaki belépett a íze egy csapatunkba? Na, beszóltak néha lépni. Hát a bónusz IQ-jét tudod. Jó, mellé lőttem az elsővel. Na. Az a kérdés, hogy menjek-e a küldetésre, vagy ne. De baj nekem, ez egy kicsit át kéne buildelni a karaktert. Ó, Jézusom, ne ütögesd így a mikrofonba, beszarok a hangtól. Akartam a szememet, aztán pont izé, megütöttem közben. Gondolkozzunk. Gondolkozzunk. Az a baj, nem tudom, mennyi lőszert kéne vinnem. Vinnem kéne, hogy 5000 lőszert legalább, az a baj. Összesen nincs annyim. Ugye ez egy heavy buildemet kéne vinni, és a... Ugye ez egy... Hát de miért optimista vagy, miért gondolod, hogy nekik van elég bármiük hozzá? Hát nem dobtak ma atomot, hogyha nem gondolják úgy, hogy meg tudják csinálni. Az az ember csak, hogy fölösen nem dobál atomot, hanem tudják csinálni a küldetést. De hogy nem, mi is megcsináltuk.
Pick a perk, transfer one special point. És azt mondod, hogy túl sok az intelligenciám? Inkább tegyek luckra? Hatos luck az kevés, nem? Az kevés luckból, abból több kell. Nem, fordítva. És akkor honnan intelligenciáról teszünk? Mit vett ki ebbsz? Licensed plumber. A szívesség, igen, az úgyse kell. És akkor nézzük, azt mondja, hogy 40% a finding extra can't class freak, negatív effekt, az majd később jó lesz. Serendipity. Repair yourself when hitting an enemy. Nincsen olyan unbent. Luck of the draw, de mit kellett, hogy ezt upgrade-elem. Motherfucker, azt gombot nyomtam. Rank up. Ja igen, igazából ezért voltam ott, mert kéne raktam a lockpicket. Ez perception. Master pick lock, igen. Hol volt az expertja? Gondolom, még nincsenek izék loadoutok. Nincsenek sajnos. Jó, mindig lekéstem róla, kurva anyádat. Ilyen gyorsan megcsinálták? Nem, a bejutni ideig lehet csak 3 percig lehet csak bemenni, aki utána nem megy be, az nem mehet már. Ez nem mint a Queen-nél, bármikor csatlakozhatsz az eventhez. A atomdobástán 3 percet van, hogy bejuss, de utána lezár a bánya. Mert csak akik benn vannak, azok harcolhatnak. Mindegy, mert amúgy is szara izé, annyira fos, mert úgy van, hogy amíg a páncélban vagyok, addig többet bírok el, mint amíg a Power Armorban. Milyen fasság, mert a Power Armornak kéne több dolgot elbírnia. Ez fura. Igen, én is azt mondanám, hogy... Mert ugye olyan páncél van rajtam, ami plusz erőt ad meg ilyeneket, meg alapvetően deep pocketed, ami még plusz terhelést is bír, tehát ezért sokkal jobban felszkélődik, mint a Power Armorom. Sajnos, ez ilyen. Na, azt hiszem, hogy ezt kilútoltam ezt a helyszínt, úgyhogy elindulunk vissza. Akkor elszkrepeljük a dolgokat. Ugye, itt is jártam. Nem, valamelyiknek a pincéjében van szerintem itt, de ha nem emlékszem melyik, hogyha visszamegyünk a... Ott, ahol biztosan tudom, hogy van. Már nagyon elúdom, akkor felveszem a Power Armort, az cseh.
Sokkal jobb ez a buildem. Ja, futni nem tudok. Oké. Okay. Ja, és ilyenkor növel is a bónuszt, amikor többen vagyunk. Mhm. Várj, és amikor ilyen 200 XP-ket kapok, most az már a kétszeres szorzóval volt annyi? Hát azért miatt, plusz IQ miatt. Ugye a teamben vagyunk, az több XP, meg plusz 3 IQ az is növeli. De akkor ez azért volt csak 198, meg kaptam egy csomó bónuszt? Gondolom. Alapvetően most nem ficottam figyelni, mennyit adnak, vagy mennyik szét adnak, ami a lényeg. Oké. Okay. Most csak én nagyon kell figyelnem, hogy nagy valami olyat daráljak le, ami fontos vagy jó. Úgyhogy ilyenkor semmi másra nem figyelek. Be lehet most már favoritezni egyébként a armort is, meg az ilyeneket? Bármit. De hogyan? Hát C betűvel. Ja, gondolom az asztalban, hol vagyok. Pedig ebben minden fontos? Nem, nem. Ó, itt mászkár körülöttem, bazd meg. Nem lehet akárhány izém? Micsoda? Nem, semmi. Mi az a Veil of Secrets? Az a maszk, amivel el tud kezdeni a mystery akármilyen questline-t. Igen, kipróbálható a hétvégén. Nem az izé. Nem az egész játék. Hanem annak, akinek megvan, annak a prémium rész ingyen van. Magyarul csak az Atomic Boltban van egy valami, ami ingyenes. Na most több dolog van, ami ingyenes, ilyen, van ilyen pár csomó kozmetikai dolog most ingyenes. Van ilyen múmia ruha, meg múmia maszk, meg ilyenek most vannak ingyen. Ez a limited preview van. És hol látom a freaket? Hát a végig azoknél vannak freak a ruhánál meg, de úgy... Skins free, és itt semmi nem free. Ah, voltak duffa. Te ezért volt a free a feature-ből mész. Nem a feature volt, hanem a skinnél bemész, és ott volt azért a... Van egy ilyen... Ő mindent, ami ingyenes, ezt megvesz. Úgy free, hogy először is kinyitod a Fallout First-et, és utána már megjelent neked a Fallout First Atomic Shop, és ott egy csomó free cucc van. Ez amúgy kíváncsi vagyok, ezt csinálnak? Hogy meg tudod csinálni? Indítsd már el, hogyha Fallout First Atomic Shophoz hozzáférsz, skinjeihez, akkor fel tudod venni te is ezt a 76-os, olyan azért a
Vegasos Rangers utcot, mert az ott van. És ez vajon megmarad utána is? Azok megmaradnak, a skinek azok nem tűnnek el, akkor se befejezed. Na most már nagyon kíváncsi vetettél, mert az kell. Tehát, kellene. Hogy ez, igen, hogy ez megjelenik-e azzal, hogy megszerzed ezt a Fallout First akármit. Hogy ez hozzáférést enged-e a Atomic Shop-os Fallout First részlekhez is. Rában van egy csomó ingyenes, ugye az mind ingyenes, ami... Ja, hogy ezek csak limited ideig elérhetőek, értem. Persze, persze. Nem úgy, hanem hogy van olyan izé, mint a ikon, ami csak egy rövid ideig van. Na, nézzük, Fallout First Limited Preview. Log for free. És akkor utána mi van? Free Scrapbox, Mechanics Source, Mechanics Wallpaper. Megkaptad? A Scrapboxot igen. Limited time 4 days. Mindegyiket csak 4-re kaptam meg. De onnan tudom, hogy hozzáférek a bolthoz. Hát úgyhogy meg kell jelenni egy ilyen új menünek a featured alatt, hogy Fallout First. Featured, Fallout First, Appa, Skins, Camp, nekem így vannak a listák. Várjál, Featured, Fallout First, 4 dolog van csak a Fallout First-be. Mi van benne? A Limited Preview, Scrapbox, Mechanic Floor, Mechanics Wallpaper. És ez csak 4 napig, úgyhogy nem kapom meg ez a rövid választ. Ugye megkapod, de amit megkapod most ingyen, tehát én rákattint, ez a tied. Igen, csak rá van írva, hogy Limited Time, 4 days, tehát hogy 4 napig lesz az enyém. Nem, úgy értem, 4 napig tudod felszedni. Az összes ilyen skin dolog, ez örökre megkapott. Hát, amit így kiállókoz dolog, az örökre az nem tűnik el. Hát megnézzük majd jövő héten, de szerintem nem. De most érted, ez most rárakod a bázisodra és akkor leszedi? 4 nap múlva, így gondolod? Uh-huh. Ez hülyeség. This offer is exclusive to Fallout First and Limited Preview Members available October 2020. Le fogják venni, ne félj, ezt kifejlesztik. Na mindegy, akkor viszont igen, arra választ kaptunk, hogy akkor nem látod a rendes boltját. Nem. Tehát a Ranger szuszott meg az ilyeneket. Sajnos. Ti, nekem nem ilyen sok karakterem egyébként. Mondjuk de. Azt viszont mondták, de azt, mert azt tudom, hogyha úgy van, hogyha ha csak egy hónapot is veszel Fallout First-et, az összes izé prémium ilyen skint meg ilyen, megveszel, az megmarad neked, az biztos. Abban biztos, hogy megmarad, azt az írtál. Tehát, hogyha egyszer megveszem 12 euróért egy hónapra, akkor azt utána meg tudom tartani. Igen, azt biztos, mert azt írták is, hogy az örökre tiéd marad, csak azok a dolgok vesznek el, amik, tehát a privát szerver, meg a Krebs, meg az ilyenek, amiket újrahasznosítunk. Billy, értem. Tehát a skinek el megmaradnak a Rangers-et, meg az ilyenek. Szok egy rumot. Sose baj. Elvileg a játék is Steamen. Fogadnátok egy használt sportszeletben? Nem. Elhiszem neked. Amit én kaptam értesítőt, az ugye, mivel nekem megvan a játék, és Steamen megvan a játék, ezért nem látom. Na, viszont én most elmegyek mosdó, mindjárt jövök.
Na. Hol is van a következő része a küldinek? Jó, ja, én itt vagyok. Complete Rose's quest to gain her trust. Akkor csak vissza kell vinnem neked cuccot? Read the back of the photo. Nem, azt elfelejtettem megnézni. Item, mist. Na, notes. Remember I stole that huge stash of chems and you found a scheduled secluded spot across from Reapy Alley. We spent that entire night under the stars. Rest in peace, dear Rosalind, wherever you may be. Elolvastam. Retrieve the AI program. Ezt lehet, hogy meg kellett volna néznem még, amíg ott voltam mi. Hát. Nem, nem, tök máshol van. Bakker, nincs ott semmilyen izé, ezt ismerem. Nem mondjuk most minden az én szintemben van, úgyhogy tök mindegy, hova megyek, de... Menjünk oda 10 kepért. Gondolom most a Max, hogy látom a csapatunkból, benn van a eventben, a Deliosban, ha gondolod. Nem, köszönöm, biztos, hogy nem. Semmi értelme a múltkoriból kiderült, hogy addig, amíg nem tudok bármit csinálni, addig igazából butaság. És valószínűleg ő is azért már előrébb tart a küldetésben, tehát hát, hogy csak a végére csatlakoznál be. Ja, csak gyorsan megnéztem, hogy 466-os szintű, és innentől kezdve szerintem nem. Szerintem egyedül megoldja, nem kell félni attól, hogy rád bízza, hogy te öld meg ezt a hátsó hármat, amíg az első kettővel foglalkozik. Sherpa szimulátort játszol már majd? Ez micsoda? Ezért gondolod, Death Strandingre, nem? Ja, igen. Biztos. Utka, nem voltál még benne, aztán Kibló végül be se jött. Vele már nem is akart játszani. Csak jött, kérdezte cseten, Galamb benn van. Azt elment aludni. Megijedt. Hogy lehet itt felmenni? Ha én becsatlakozok az ő sráchoz, megnézem, hogy áll. Mondjuk én megcsináltam David. Csiszképpel betomolni. Jó, de tudod, az a baj, hogy ott se kapok XP-t, meg szarcsa, hogyha nem tudok belelőni az ellenfelekbe. De a végén van XP a eventért. Egyrészt, hát, másrészt de mennyi? Az event, hát 2000. 4000, nem tudom, valami ilyesmiket szokott dobni, 1000-2000 az event végén az XP, plusz két időtől függően egy vagy két izé legendari tájat is kapsz. Az mi az egy... A kék padlóból kék derengés száll fölfele ilyen köd? Jó, mint nem lesz mindenki egy perc, ott már látom, mert 8 percnél tart, és a... most... Mi a kérdés? Kaptam érte XP-t? Nagyon ritka UFO-nauta. Nem tudom, ilyen lebegő UFO-t nyírtam ki, az jó. Aha, floater. Az jó. Így ez csak könnyebb, hogy nem látnak meg. De milyen fegyver ennek a csávónak?
Level 60 szupermutáns. Hát azt szerintem hagyjuk. Ezt mondtam, abból biztos vannak 60-asok. Már mondjuk egyet megnézünk. Hát három lövés egy. Majd nézem, hogyha mindegyik. Csak azt akarom megnézni, mennyi XP egy, és akkor eldöntöm, hogy baszódok-e velük, vagy ne. Oly, hova lettél? Super Mutant Suicider. Ki tudnak lőni a kezébe a bombát? Aha, ki. Ajaj. Ki? Én két lövésbe megöl mindenkit. Jó, és ilyen pusha kell. Ilyen legészi izéje van. Még ezeket vissza fogják nerfelni, most már hallottam. Legacy energy weaponokat. Mert ugye létezett régen egy olyan kombináció, hogy energiát, exkluzív, Jaja. És ezek iszonyatosan durva. Ó, ezek ki fognak így nyírni, bazd meg. Nagyon felszkéleli magát az elektromos, vagy a energy damage-a explosívban nagyon fel tudja magát szkélelni brutálisan. És ezek a fegyverek iszonyatosan sebeznek. Jó, mert hogy egy egész search party jött rám. És emiatt most a... Ahogy hallottam már a PTS-en, ez a, amit aki jött, az Still Down, ott nálunk, ott már vissza nerfelték, tehát valószínűleg jön ide is most már nerf. Uh-huh. Először a Magic Weaponokat nerfelték, majd pontosan először elvették a szorzóból összeadást lett, aztán a Magic Weaponokat nerfelték, aztán az Instigatinget, meg a Bloodit nerfelték, most ezeket a Legacy-kat is nerfelik, az meg kíváncsi vagyok, mikor lesz vége ennek a nerfnek, mert előbb-utóbb tényleg az van, hogy ilyen, ilyen bullet sponge lesz minden, ilyen, már kb. Semmivel nem lehet gyorsan. Nem hiszem, hogy túlélte egy HP-val a köcsög. Ezer XP-t kaptam most, ezért a pár perc előre bejöttem. Uh-huh. Valaki megölt a másikat. You are suffering from rodworms. Rágnak a radioaktív férgek. Mi ez a Max rám jött, és mindenkit kinyír. Jöttnék kicsit gyorsabban is, mennyi kinyírnak. Segítsek? Nem, nem látnak. Ez a csáva, ez farmon lőszert, ahogy látom, mert megint ment visszaölni a izéket. Szupermutánsokat. De mondjuk amilyen tempóban ő gyilkolja őket, az gondolom XP-t is rendesen farmol. 466-os szinten már lehet is. Jaja. Nem, mondom a fegyverre miatt érdekes, a Legacy fegyverre miatt ilyen durva. Mm. Mondom a 100-as szint
fölött már lényegtelen, hogy a szintű vagy, mert 100 szintig bár mindenki eléri azért azt a buildet, amit akar. Összes perk meg lesznek, ami kell. Összes szint, tehát 100 szintig mindenki tudja maxolni. Onnantól kezdve már csak az ilyen bónusz dolgokat veszed. Jó, most a legendary perkek persze most új, de azok annyira sokat nem módosítanak a harcon. De a legtöbb az ilyen közelharchoz kapcsolódó. Meg ezek a hülyeségek, ez a felrobban, meg ilyen baromságok vannak bennük. Van viszont egy jó perk, ami érdekes, ami azt csinálja, hogy ha eltalál az ellenfél, és izébe vagy, power armorban van esélye, hogy a power armornak a power core-ját feltölti a lövésekben lőni. Ja, láttam, igen, láttam. Az egy legendary kártya, nem? Ja, az egy jó legendary kártya. És akkor random lőnek, amikor dühös, hogy nem lát. Ja nem, a izére lőtt. A helikopterre. De mellé ment, bazd meg, ilyen közvetlen közelről. A szintlépés is. De ez fura egyébként, hogy egy ilyen 60-as lófasz jóskáért kapok 176 XP-t az 50-es ghoulért, meg 196-ot. Lehet, hogy akkor még nem volt meg a szorzó. Mert hogy azóta többen lettünk megint. Egy valaki kimentésbe jött. Hol lehet itt elmenni vajon? Ó, várj, ő még le van sebezve, nem? Nem. Ő a master. És hova megyek? Pont ott szembe a túloldalra. Akkor eljegyek itt az épület mellett. Mi baj történhet? Csak megnézném a lootomat. Egy kis 308-as lőszer, ez nem ártana. De egyébként a szar, hogy a sima csapat az nem ad ugyanúgy XP-t. Ja igen, hát, ja. 62-es, nem, a szupermutánsok lekövetik pontosabban a szintedet. Szerintem nem volt headshot. De nem is nagyon érdekelte. Bassza meg! Az ott mi? Jaj, ott egy kutya is. Nekem nem olyan jó. Mennyi szupermutáns a majd bázzeg? Most sem fogok átjutni rajtuk. Ide kellett bejönni az épületbe? Nem, ez egy másik küldetés. Westech Research Center, az tök másik, nem? Igen, az a
az ajzének a küldetése, hogy megtanulod a titkait. Uh-huh. Igen, valami titkokról ír. Hát ez a szupermutáns létrehozó hely, hogy ott hozták létre őket, és vett oda a lóriát, hogy hogy is volt ez. Hogy alkották meg a szupermutánsokat. Igen, igen, de mintha jártam volna itt, lehet, hogy nem ezzel a karakterrel. Most a gránát. Tudom, mi az Isten itt. Itt egy halott Deathclaw. Csak így. Ráadásul Deathclaw matriárk. Anya. Anya maci. Hú, emlékszem, amikor még a Falloutban egyben a kettőben a Deathclaw az mennyire kemény ellenfél volt. Úristen. Jaj. Para volt mindig. Pont most néztem az, láttad, hogy megcsinálják a New Vegas-t a Fallout 4 engine-ben? Na, láttam. Hát már hármat is dolgoztak. Fallout 3-at is meg akarják csinálni, vagy meg is csinálták még időben. Elkezdték azt is. Ez durva az meg. Odobtam egy gránátot és 85-öt sebzett rajtuk. Az jó szar. Minden jó sniper azonnal pozíciót váltottam. Gránátdobás után közvetlenül. Semmit nem sebzett rajtuk, dude. Hát ez a gránát egy kibaszottul haszontalan dolog ebben a játékban, de most nincs kedvünk kinyírni, mert őket unom. Ilyenkor küldjél, ó, hogy oda fel kell menni, akkor lehet, hogy fel kell tudnom menni az úton, és felesleges, hogy jöttem át erre. No. Erre nem lehet felmenni. Mi volt az hang? Valaki be akar jönni, vagy ki akar menni? Valami ül a szárnyon. Valami. Nem is kellett a nagyot kerülnöm. Aha, itt van egy 60-as diseased matriark. Most egy kicsit jöhet segíteni, ha ráérsz. Hogy mellőttem a fejének, és kemény 28-ot sebeztem rá. Egyek csak most pont be vagyok. Ja, nem lát. Valamit csinál. Jól van a következő 10 év fejre tolni. 800 XP-t csak így kaptam erre a
Egy perc, hogy beugrottam ide. Meg egy... megint egy legendary itemet. Így azért megéri, hogy valaki nyomja ezt a daily obsidian, hogy a végső bossra belövök egyet. Event XP-t is megkapom, a rewardot is. Még ha bele se lőnék, akkor is megvenne ez 800 XP mondjuk. Csak akkor a legendary nincs meg, nem? De az, ez az eventért kapod, a legendary-t az nem, tehát úgy van már a Deliusban, hogy a Delius összes ellenfél csak lőszer dob meg, meg gránátot, meg, meg steampeket, meg ilyeneket. Ezek most látom, hogy be is tette azt az izé ikont, ez a szemét. Nem akartam, ja, csak megvett. Azt az mindig beteszi automatikusan, megveszel. Megint nem sebeztem rá. Nem tudom, mi van ezzel a métriárkkal, de... Megyek. Nem jó ellene. Ezek mindig ilyen furcsa hangot adnak ki? Olyan, mint a gép lenne. Szóval úgy van, a DDoS-ban ugye a megölt ellenfelek csak lőszert dobnak, granátot dobnak, meg ilyen steampeket, radovéd ilyeneket dobnak. Az összes ilyen legendari fegyver, meg a XP, meg az összes ilyen cuccot, mondjuk az XP-t azt kapod belőlük is, de az összes ilyen cuccot az mind az event végén kapod a event teljesítésért. Legendari dolgokat. Megpróbálom most picsán lőni, hát az jobban fáj neki. Nem. Ó, most eltettem a fejt, így már 72-t sebeztem. Ja, lefektettem neked. De kemény. Hát Enforcer shotgunnal tudod. Ja, tényleg olyan, nekem is van pedig. Majd mindjárt. Közel. Köszi. Hú, nagyon szexi ez a izé. Ez a szakadt szoknya a... ezével a van Punk, jó. Nem van szó, mi van? Mi az Isten az? Na. Mi ez a márka? Csak irigykedik. Nézzétek meg, milyen szexik vagyunk. Ja igen, tornacsukon szigorúan. Én meg izét játszok. Világít a tököd kéken. Division-t játszok izé Falloutba. Ezzel a ruházattal. Nem is néztem, mennyi XP-t kaptam. 500-at kb. 400-at vagy így. Ja igen, mert itt van, ez itt kell szerezni a koponyáját. Ja, most emlékszem. Ja, azért kell neked ide jönnöd. Mert itt van a koponyája a Bélának, hogy itt meg kell szerezni, és ezzel lehet ide hívni azért a raidereket. Gyere, inkább segíts, kicsit lelövöm azokat a szuper mutikat. Ja, tehát inkább csak felbosszantom. Nézzétek a prót! Még csak kettőbe lőttem el, én nem tudok utánad menni. Direkt lősz melléjük? Aha. Nem nagyon sebződnek. Nem nagyon, mi a... Mert rossz a fegyver ellenük azért, mert nem ezzel a fegyverrel kell őket lőni. Hát segítek lesz, akkor. Darabja 366 XP, ez elég jó. Jajjá. Őket az ilyen robbanó lőszerek nem annyira viszik. Uh-huh. Hát jó. Köszi. Repair the AI program. Jó, a jetpack csak így fel lehet itt ugrálni. Egyébként hogy szerezted a jetpacket? Meg lehet
ugyanúgy meg kell csinálni. Meg kell hozzá küldi? Szerezni a plugin. Küldi az angyák? Hát úgy van, hogy nem küldi, ez az új rendszerrel van, ugye ez az új pénz, nem, ez a Gold Bullionért tudod venni a pleneket. Hogy végigcsinálod majd ezt az egész küldetés sorozatot, amit most csinálsz, annak a végén majd a Secret Service tagjait kinyitod, és majd ők velük is, meg a raiderekkel is, meg a Foundationben is tudsz venni ilyen Gold Bullionért. Passz meg, három ilyen ízi lebegő lófasz van előttem, ez a Deadly Floater. Aha, azok akkor mindig a szupermutánsok környékén vannak. Most odébb jöttem azért egy kicsit. De mindegy, szóval ez a Gold Bullion meg ugye naponta tudsz farmolni küldetésekért, és a küldetésekből kapsz ilyen vouchereket, és a vouchereket be lehet váltani ilyen Gold Bullionra. Uh-huh. Csak azok Gold Bullionból lehet venni ezeket, szóval ez ilyen grindelős dolog. És abból lehet menni az új, ezeket a Gauss Shotgun-t, a Gauss Minigun-t, ezt a Secret Service páncélt, ami rajtam van, meg hozzátartozó ezt a Secret Service-nek, a Secret Service-nek a jetpackét. Ezeketnek a plenjeit mindenból tudod megvenni. És ez mi a jó ezek ellen a lebegő genyák ellen? Meg kell őket ölni puskával. Azok alatt nincs semmi, szerintem immunitásuk úgy alapvetően. Uh-huh. Szerintem az simán. Csak nem nagyon tűnt fejlővésnek, amit így beletoltam a nagy búrájába. Nem tudom, ők nem szoktak gondot okozni. A szupermutánsok az észrevehető, hogy bizonyos fegyver nem sebzi őket egyáltalán. Tehát a Gauss puska az lófaszt sebez rájuk, és semmit nem sebez rájuk. A sima shotgun az viszi őket, a három lövésből vagyok ide. A Gauss shotgun az nem, tehát az ilyen explosív fegyverek nem viszik el a szupermutánsokat. Ez is tűnik. Na, bizu. Ja, hát tudod, én sneakvel lövök, úgyhogy várom, hogy... Csak azt nézem, hogy hol van. Ja, hogy ott van. Ja, mit keresel itt? Ide mutat a következő rész a küldetésnek. Igen, belelőttem mindkettőbe, köszi. Láttam, hát azért is. Melyiket tényleg? Láttam, hogy sérült volt, hát gondoltam, hogy nem maguktól sérültek le. Hát lehet, hogy megbotlott. Ja, egymásba megbotlottak. Ó, fincsi sugárzás. Kérsz egy kicsit, hogy közel jön, te is kapja. Ja, mindenképp ölelj meg. Ennyire. Pst. Ott is van még egy. Pontosabb az ilyen helyekről jönnek ki, az ilyenekből. Az ilyen pittypörgő izékből jönnek ki. Ezt kérdezem, hogy mi ez a kék genya. Ja, és ebből jön ki, ez a floater, ezekből ez jelzik. És ezeket el lehet pusztítani? Mármint, hogy a... Hát ez csak jelzi, hogy hol fog felbukkanni. Jelzi, hogy itt fog felbukkanni. Aha. Milyen gyakran jönnek egyébként ezek? Hát 10 percenként, ugye a többi mob, 10 percenként van. Nem tudtam, hogy mennyi a mob respawn. Ja, 10 perc, azt hiszem. Azért a privát szerver 10 perc, nem tudom, hogy itt is annyi-e. Mert is le kell mennem valahogy. Itt van egy ilyen hely, ahol be kell menned. Azt hiszem, te házba. Utána itt van itt valahol egy zombi. Ezt lehet meg is ölted már. A ház mögött itt van. Aha, itt van. Gyere! Jövök. Egy lövés hagytam neked pont. De nem látom. Itt van. Itt látod? Itt a másik is. Itt a harmadik is. Akkor itt szerintem egy kicsit gyorsabb, mint a 10 perc. Nem, ezeket nem ölted meg, ezek újak. De ez ilyen szép, ilyen piros, sárga, zöld pont. Láttam. De most spawnoltak ki? Ők nem voltak itt eddig. Jöttem, hogy ezt mondom, hogy ez az jelöl, hogy hol bujkálnak a föld alatt. Akik még nem jöttek elő. Az a... És hogyha mindent megölöd a foltok alatt, onnantól indul a visszaszámlálás? Aha. Ja. Értem. Na megint kezdődik a izé. Na most hallottam, igen. Megint a izét csinál? Ja, most időbe mész? Igen, nem maradjak le róla. Csak az a baj, hogy megint elbaszt. Megint az a baj, hogy
Az a gondom, mondom, hogy túl terhelt vagyok. És a zsák, a hátizsákom majd nem fér be semmi, mert az is teli van. Szerinted van értelme úgy belemenni, hogy... Van. Hát futni fogsz valószínűleg, mert magas szintűek a... De legalább meg tud nézni, milyen az a boss fight. All access is restricted to security level 5. Password incorrect, access denied. Find the password. Itt van bent, hogy valahol máshol lesz a házba. Tényleg ez melyik Tinkers? Nézd, mennyi lőszer tudok magamnak csinálni. Gunpowder. Nem olyan sokat. Most levette a izét, a tagget, pedig pont azt szeretném. Bazd meg, na jó, szuper. Körbenézünk akkor a házban. Aztán az összes jelölőmet levette. Mi van a kerti budiból? Legendary Agent Kensington. Lehet, hogy ezzel megvárlak, Smoke? Hát, nem tudom. Hát elvileg csak 32-es, de hát na, megnézzük, mekkorát csapzok bele. Történt az elmúlt 30-40 percben? Hát haladtam tovább a küldetésekkel. Most egy legendás, világítós paraszt ellen harcizok. Az meg visszahílelte magát, olyan létezik? Létezik. Akkor help. Mindjárt. De az bug vagy az? Nem, nem bug. Vissza tudják hílni magukat, főleg a izék. Legendari egyszer vissza is híroli magát kötelezően. Plusz a lényeket, ha ott hagyod, lövöldözd, azt elmész, és visszajössz, akkor is visszatöltődik a HP-t. Tehát gyógyulnak, úgymond.
Jó, ellőttem a lábát most. Are you fucking kidding me? 91 XP-t kaptam azért a rohadékért. Meg is ölted? Meg mint a right, hogy el tudom shotgunozni a lábát, utána nem volt para. Senki nem megy erre izére, a kolosszál izére, eventre most. Azt nézem, hogy ledobták atomot, és senki nem megy oda. Mi értelme van? Charging laser sniper rifle. Ezek be kellett volna tennem a glowing elleni plusz 20% sebzése, mert ekkora pecsanyag. Fuck man. Na, jelent visszaspawnolni ezeket a izéket, lebegő genyákat, azért gyorsan elmegyek a budira a jelszóért. Mindig nem vettem volna fel, hogyha nem lenne egy, vagy itt egy asztal, itt is egy asztal, nice. Ez egy fos. Alacsony szintű is meg. Akkor vissza a házikóba. Hát figyelj, szintem egészen játszható. Most már a játék, azt kell, hogy mondjam. Nehezebb sokkal, mint volt. De például elfelejtettem én is játszani, mert ugye ez az egész build úgy van összerakva, hogy direkt ki tudjam shotgunozni a lábukat, és akkor csak húzzák magukat a földön. És akkor a nehezebb ellenfeleket is ki tudom nyírni. Csak, hát nem tudom, azért egy 62-es legendary lófasz jóskáért kapni 90 XP-t, az mondjuk szerintem cigányság. Agent Kensington, kurva anyád az. Ó, és meg is izélt. Használok, és akkor levisszük magunkról. Figyelj, most itt vagyok a Tinker's Workbench-nél, benn vagyok a Craft-nál. Hogy tudom bejelölni azt, hogy mit akarok bejelölni kis nagyítól? Azt nem vágod még mindig? Az X tag for search az szürke. Próbálják behozni ezt a géven. Hát nem adták fel, és szerintem nem is fogják most is felvásárolni őket a Microsoftot, szerintem a belüket is kitapossák. Nincs arra ideje már Microsoftnak, hogy most egyszer csak nulláról újra kezdjenek egy játékot, és 5 év múlva legyen bármiben megtérülhet a cuccuk, érted? Itt szerintem most kőkeményen lesz fogva a tökük. Én legalábbis ezt csinálnám. Ha én vennék egy ilyen 7,5 milliárd dolláros csomagot, akkor valószínűleg oda basznék nekik egy kicsit. Mi a küldetés? Talk to Rosé. Yes, végre visszamehetünk. Na jó, akkor fölöslegesen öltöztem föl, meg vettem föl mindent, mert végül a kínre ment. Senki nem ment oda? Nem,
Nem, hát egyszer dobták le Atomot a Queenre, meg egyszer dobták le erre azért a Vendigo Kolosszus, és a Queenre mentek az emberek. Queenhez meg nem kell, mert az csinál pityúval is tudom szedni. Na mindegy. Fölvetted a báli ruhádat, azt nem értékelik. Így van, feleslegesen, így van. Hogy sminkelsz itt egy óráig, aztán el se indulunk. Óramat is behúdoroztam. Azért pöröksz ennyire? Ja. Még mindig Todd Howardék fejlesztik, vagy azt is átvett a Microsoft? A Microsoft a kiadójukat vette meg. Tehát semmi nem változott, ugyanúgy tehát hogy a Microsoft a ZeniMaxot vette fel meg, ami a Toddék fölött kettővel van. Tehát a Toddék a Bethesda, fölöttük van a ZeniMax, és most már a ZeniMax ugye kvázi nem létezik, hanem átvette a helyüket a Microsoft, és maga a Bethesda egyelőre nem lett bejelentve semmilyen strukturális változás, nem szokás ilyenkor belemászni. Nem rögtön. Tehát nyilván az új overlordok elmondták, hogy mit kell csinálni, de nem szokás rögtön. Akkor szokás váltani ilyen szintű felvásárlásoknál vezetést, de akkor sem rögtön, hogyha nagy tulajdonos volt, tehát hogyha mondjuk a Todd nagy részvénytulajdonos lett volna a ZeniMaxba, és kivásárolták volna meg Bethesdába. Jaj, becsukodott a lift. Akkor elképzelhető, hogy neki van egy ilyen kivezető csomagja, hogyha ő nem akar maradni, de akkor is azért egy-két évet elő szoktak írni ilyen csúcsvezetőknek, hogy egy normálisan működő, tehát kineveljen utánpótlás magáját. Nem, megvette ugye a mit tudom én, az egész ZeniMax, hogyha rákeresel, hogy ZeniMax Studios, akkor kiírja, egy jó pár franchise tartozik alájuk, a Bethesda csak egy volt a nagy cégek közül. Az 7,5 milliárd dollár nem ér a Bethesda. Ezt tisztázzuk. De egyre inkább játszhatónak tűnik a játék. Úgyhogy nem a Windows fejlesztők fogják, meg a Microsoft Store fejlesztők fogják fejleszteni. Maradhat magától fos a Bethesda Store. Itt kúcogsz, mert jó, mi? Teljesen működőképes. Sose volt ilyen jó. Hát meglátjuk. Szerintem idén még majd Max Q1-ben kezdik újra az a hülyeséget, még szerintem letolják ezt az évet, hagyják a Bethesda, szerintem még Q4-ig, aztán majd áprilistól, nem? Akkor kezdik majd az évet. Szerintem nem nagyon akarnak hozzányúlni, a roadmap-el nem volt semmi baj, inkább csak abban bízom, hogy az üzleti modellen fognak egy kicsit alakítani, meg hogy én abban bízom, hogy 2021 arról fog szólni, hogy ráveszik őket, vagy rákényszerítik, hogy kicseréljék az engine-t alatta. Hát azt nem tudom. Az szerintem majd ír, majd Toddék mutatni neki, hogy mennyi nagyon sok pénzbe kerülne, és az nem éri meg, majd győzködik. Igen, csak a Microsoftnál most már 26 gaming stúdió van, 24 fél engine-nel, tehát ez nem így működik. Na, ilyenekben viszont, tehát amikor ilyen nagy felvásárlásoknál nem az van, hogy mindent egy platformra hoznak, de vannak konszolidációk, amikor azt mondod, hogy van egy, mit tudom én, most már 25 ezer fős, most mondtam valamit, szervezeted, ami mind az összes stúdió nincs, talán ennyi, mindegy, vagy 10 ezer fős szervezeted, és abból, hogyha kiszámolod, hogy 26 stúdión keresztül 1000 ember 8 félre motort fejleszt, akkor van az a hosszú távú, ezek a cégek nyilván 5-8-10 éves távokba gondolkodnak, van az a megtérülés, ahol azt mondod, hogy a konszolidáció igenis, ha nem is csak azt veszik, hogy nem 1000 ember kell rá, hanem csak 100, hanem jellemzően inkább azt jelenti, hogy akkor vagy 500-an fejlesztik ugyanazt a dolgot, azt nem tudom, hogy egyébként meddig lehet skálázni technikailag, hogy pedig azt, hogy azokat a fejlesztőket más dolgokra teszik rá.
De én abban bízom, vagy hát azt szeretném, hogy egy dolgot kérnék, akkor azt szeretném, hogy ez a játék szép lenne. Így tényleg szép lenne. De az már lehet, hogy a Fallout 77 lesz. De amúgy nem példátlan az online ilyen kvázi MMO meg survival játékok alatt engine-t cserélni. A Warframe megtette már vagy háromszor, vagy négyszer. Most van a legújabb upgrade-jük, egyébként pont most láttam ilyen hasonlítókat. Az új DLSS, meg RTX, meg minden kis genya. Na jó, adjuk neki oda. Hát jó, de a Warframe az egy más világot, ők azt így egy kis stúdió viszonylag. Már nem, azért. Volt olyan, hogy kis stúdió voltak, de az már nem teljesen igaz. Az meg, hogy a Creation Engine-en hagyják az egészet, ez is olyan, hogy ugye itt jön képbe az, hogyha megnézed, hogy milyen modok vannak a Fallout 4-hez is, meg még a Skyrim-hoz is, nem minden az engine hibája, mert hogyha modderek meg tudják csinálni, akkor gyakorlatilag ez csak erőforrás kérdése, Toddék nem kezelték egyszerűen prioritásnak azt, hogy a Skyrim annyival szebben nézzen ki, mint ahogy kinézhetne. És az, hogyha nem rajzolják meg a 4K-s textúrákat, nem optimalizálják, nem tesztelik ki, amit modderek meg tudnak, mondom, még egyszer csinálni, akkor vagy érted. Anyagilag úgy értem meg, hogy nem ő csinálja meg, hanem aki megcsinálja, annak adnak egy kis zsetont, és utána meg a Creation Clubon keresztül vedd meg. Tehát ez neki így volt üzlet. Tehát ez neki hát, ingyen pénz. Jó, de egy csomó mód ezek közül ingyenes, de hogyha jön a Microsoft, aki meg azt akarja, hogy ez ne ilyen üzleti modellen menjen, hanem azt mondja, hogy itt van bazd meg egy zsák pénz, vagy ennyi erőforrás, fejlesztő, akármi, igenis tessék meg csinálni. Tehát, hogy ilyen szinten már van beleszólásuk, hogy mert egy stratégiai szintű, üzletstratégiai szintű döntés. És ilyen szinten a kiadók, ugye a publisherek, aki a ZeniMax volt, és most már a Microsoft, az beleszól, tehát az EA is beleszól a monetizációs modellekbe, mint amikor az Anthemet fejlesztette, és nem fog eszembe jutni annak a stúdiónak a neve, de körülbelül ugyanez ez a dinamika van ott is, hogy ott a magának az esernyő szervezetnek. Tessék? Az Anthem az működött. Jó, de nem jut eszembe a stúdió, aki fejlesztette. Nem ez a lényeg, hanem hogy ott is az EA modell volt ráhúzva, pedig az is egy különálló fejlesztő stúdió volt. És ugye ez a dolga a publishereknek, miután a publisherek finanszírozzák egy részét, előre adnak pénzt a fejlesztésre, és ők felelnek az értékesítésért, meg a marketingért, ezért közvetlen beleszólásuk van a monetizációs modellekbe is. Azért, amikor oda szólt a Disney az IES csávónak, hogy most akkor abba kéne hagyni a Star Wars-os játékokon a pénzlehúzást, akkor mindjárt eltűnt az egész. Tehát, hogy itt is, hogyha Microsoftnak ez nem érdeke, hogy ez ne legyen egy családibb cím, vagy azt mondja, hogy nekünk a stratégiai fontosságú, hogy ha a Microsoft Store-on van meg a szarod, akkor ingyen van a Fallout First, érted? Tehát egy csomó olyan dolog érhet többet a Microsoftnak, mint az az évi 120 euró a játékosok 1%-ától. De ez csak találgatás persze, de ettől függetlenül BioWare, igen, szerintem is BioWare volt, köszi Dorpex, szia. De ilyen szinten én azért számítok változásokra, hogy egy kicsit reálisabbra húzzák a prioritásokat, és én nem hiszem, hogy olyan nagyon sok pénzt keresnek a modokon. Meg azt szeretném, hogyha nem ez lenne a cél, hogy egy ilyen nagyon nis, nagyon kicsi közönségre lőnének, hogy modderek, meg azok, akik a privát szervert kifizetik, mert teljesen rá vannak buzulva, hanem egy kicsit kiebb húznák az egészet, és azt mondod, hogy akkor van casual, meg hardcore szerver, már ketté osztottad a játékos társadalmat, és azon, hogy 100 alatt ez van, 100 fölött az van, és akkor tök más, vagy más dolgokat tudsz csinálni benne. A fene tudja, azért vannak olyan dolgok is, amihez nem kell nulláról újraírni az egészet, és mégis hatalmas változás lenne a játékos élményben. Mm-hmm.
Egyrészt ezt nem tudjuk, hogy mennyi a bevétel benne, Snowy, mert közben azért fejlesztik, tehát biztos, hogy nem öntik a vizet egy lángoló hordóba, tehát valahol jön nekik bevétel, gondolom, az Atom Shopból, de hogyha egy játék arról hírhet, hogy bugos és ronda, és közben pedig mikrotranszakciókból próbál monetizálni, akkor igenis tehát ezeket az üzleti tervek soha nem arra vonatkoznak, hogy jelen pillanatban milyen bevétel van a játéknak, hanem pont arra, hogy mik azok a dolgok, amiket szerintük meg kell javítani ahhoz, hogy ne 10 játékos játszom vele, mint most, hanem 1500, és akkor nem 3 játékos fog vásárolni az atomboltba, hanem 150. És akkor, ha ezt összehasonlítod, hogy mondjuk 50-szeres lesz az Atom Shop forgalmad, mellé teszed, hogy melyik fejlesztés mennyi, akkor tudsz csinálni egy business case-t, így hívják ezeket, egy üzleti tervet, ahol azt mondod, hogy akkor ez most megéri, ez még belefér, ez nem fér bele, stratégiailag így akarjuk ezt oda. A franc tudja, ezeket csak ők látják igazából. De miután a Bethesda még nem süllyedt el, gyulladt ki, és aztán omlott össze, ezért azt gondolom, hogy jött ebből azért pénz. Meg az Animax se. Bár eladták az Animaxot. Ha meg innen nézem. A fene tudja. Én minden esetre én örülök neki, hogy megvették őket. Nagyon ráfért a Toddra egy olyan overlord, aki oda csap. Milyen fontos ez a Meg? Meg ugye a másik, amit én gondolok, a Creation Engine, hogyha ennyire rugalmas, akkor valószínűleg ki lehetne cserélgetni modulárisan is, vagy részeiben talán, meg még egyszer egy engine-t nem csak nulláról lehet újrakezdeni, ha csak nincs benne valami olyan legacy dolog, amit ténylegesen gáncsolja a dolgokat. De azokat meg azért is fontos előre tudni a Microsoftnak, mert hogyha most ezt a játékot kidobják, mondjuk lehet, hogy már fejlesztik a következő Falloutot, ezt nem tudjuk. Ugye a Division 2-t elkezdték fejleszteni 8-10 hónappal azután, hogy kijött a Division 2, vagy mondjuk 1. Tehát aktívan már akkor fejlesztők dolgoztak rajta. Úgyhogy lehet, hogy a 76-ot is tolják, de az biztos, hogy a játék ebben az állapotában a következő 3 évet nem éri meg. És tök jó, hogy tesznek bele contentet, de van más probléma is a játékkal, nem csak a content. Szerintem. Makes me feel like a mom. Na, 713 XP. Léptem szintet. Láttam ám, hogy integetsz. Pick a perk, tegyek át még mindig intelligence-ra. Luck-ra. Intelligenciát én 80-on szoktam tartani, az bőven elég általában. A luck legalább kell egy 10-11. Aha. És az agility? Hát az agi az, én 12-n tartom. Az jó. Neked karizma? Ahhoz, hogy több kell a karizma, az nekem 4, az a minimum. Ezt nem szoktam tolni. Az agility az neked valószínűleg több kell, mert a sneakben vagy, és ahhoz kell egy rakat perk. Ja. Igen, ezzel gondolom, hogy honnan tudnék levenni. Ja, megnézom, hogy... Viszont endurance nem kell neked, csak 3 elég, vagy 4. Micsoda? Szóval. Endurance-ból neked akkor 4 vagy 3. Azt nézem pont most egyébként a kanibált például, meg a ghoulist. Tehát, hogy ezek így benn vannak, de semmire nem jó basszak. Szerintem az endurance-ból. Végre lövöldözik, és se kerül közelharcban, nem kell izé, nem kell magas endurance. Ja, szerintem egy endurance-t átteszek lákra.
Mindig ott van, hogy nem éri meg, Snow, hogy minden üzleti tervnek van egy kockázati faktora. Mert mi a legjobb terv sem éri túl az első találkozást az ellenséggel. De ez az üzleti kockázatvállalás az ezeknek az üzleteknek, vagy hogy mondjam, a menedzsereknek a kezében van, a fejében van. Azért a Phil Spencer, vagy kicsoda, aki most az Xbox Game Studiosnak a vezetője, ez egy kibaszottú vágja, hogy mi van. Én nagyon-nagyon okos. Én nem gondoltam volna, hogy ennyire ügyes a csávó. Ne, inkább a kajára rakok. Sose szoktam olyan hírra menni. Viszont ugye lehet volna egy... Hogy tudom megnézni a stadban a mutációm, vagy hol van? Mutációkat? Aha, az a statnál van az izében. Effects? Stats és a effects néha. Akkor nem. Casual team bónuszom van csak. Hát ezt külön meg kell venni a szérumokat, úgy lesz mutációt. Aha. Jó, csak az előbb, mint aki írta volna, hogy mutálódtam, csak nem nagyon figyeltem. Szerinted, hogyha már van három ebből a spéci szirincsből, akkor már tolhatom magamba? Az már úgy elég jó, nem? Tolhatod akármikor. Én azért vártam meg a hatot, hogy ugye mindig a maxon legyek. Hát meglátjuk. Akkor tudom, hogy mindig hat lehet, akkor megkapom a hatodikat, megehetek egyet úgysem, mert több úgysem fog jönni. Find the holotape with the word negotiate. Szuper. Ja, most már értem, hogy miről beszéltek. Aha. Hogy ez a David sosem használt ezt a szót, hogy tárgyalni. És akkor most keresünk egy olyan holotépet, amin kiejtette ezt a száját. Jó, hogy azt vágott, hogy a sztoriban ez a csáv, hogy egy nagy marketing főnök. Ez a David. Igen. Tehát ő egy ilyen kurva egyszerűnek volt a főnöke, ilyen is egy marketinges vezető volt, és belőle lett a legkegyetlenebb ilyen raider vezér. Tehát ez a lord mögötte. Hol lehet megváltoztatni a izémet? Mert ugye az a sztori, hogy a... A képemet, a kis ikonomat hol tudom megváltoztatni? Hát például bemész a Atomic Shopba is lent a rákattintesz arra, amelyeket használni akarod. Uh-huh. Ez mondjuk jogos. Mi ez ikon? Hol látom, mi az, hogy megvan. Szóval már egyszer múltkor is meséltem erről, hogy ugye a ski resortban beszorultak az ilyen új gazdag sznobok, amikor jött az Atom, és belülük lettek a raiderek. Tehát ezekben a ilyen gazdag hülye gyerekek, akik ott nyaraltak a síparadicsomba, amikor ledobták az Atomot, belülük lettek is a raiderek. És köztük volt ez a David, ő lett a legnagyobb vérszomjas izé. Amilyen volt az üzleti világban, az fizikailag utána később átvitt az ő való életbe is. Azt kikérem magamnak marketingesként. Akkor lehet, hogy nem marketinges. Ez de komoly, ez a Fallout 4. Ezt megveszük 50-ért. Annyit megér? Szarok rá, mit veszek atomért, érted? Na hol van ez a fisifors, hol kell mennem? Find a holotép. Ja, hogy ez itt van, érem, ez csak mutatja, hogy merre kell menni. Majd utána, amikor nem mutatja a térképen. A térképen kéne mutatnia. Ettől függetlenül. Jó, akkor lemegyek a liftába, az meg, hogy lássam, merre keressem a térképen, mert ebből is sose lesz semmi. De így csak abba bízom, hogy mondjuk a Microsoft azt mondja, hogy itt van 3 millió dollár, fogjátok meg a legjobb moddereket, adjatok nekik állásajánlatot, nyissatok egy új stúdiót, és álljatok neki a Fallout 76-nak, és tolják telibe bazd meg full access-szel a Creator Engine-hez, nem itt modokkal buziskodás, hanem így odaültetni őket elé, tessék itt, csináld bazd meg, 4K-t akarok gyönyörű világítással. Nem? Mekkora királyság lenne? Hát jó, de hát erre mennyi esélyt látsz? Semennyit. Nem, egyébként nem tudom, most ezt csak úgy mondom, hogy semennyi, de alapvetően
Tehát ez a térkép, ezt a holotépes küldit, ezt miért nem? Hogy tudom? Egyáltalán a Microsoft az egész izével akar-e valamit ezzel a Fallout-tal? Hogy az Istennek azt meg a Bethesda-t, hogyha a legnagyobb címét nem akarod ütni? Hát igazából nem a Bethesda-t, mert ő Zenimax-ot meg, de... De jó, a Zenimax-nak a legnagyobb disznaja ez volt. A Bethesda. Szia, Levente! Hát ő a Starfield miatt vették meg, mert a valamelyik Microsoft-ra ez hogy bírtad ezt kimondani rövegés nélkül? Figyelj már, nem találom a küldetést. Mi a küldetés? Keresek egy holotépet. Igen, nem találom krumplit a térképen. És a kis mini térképemen sem nagyon látom alul. Red room. Ó, megvan. Oké, okay, find a holotép. Aha. Ja, értem. Ne. Na, mozgás, de már kert lejtszás. Greg's Mine Supply. Szerintem menjünk lakott területről. Nézd, hogy föl tudok menni. Hát ez itt nem hegyes, nem? Azok a hegyek. Az itt nem. Megyünk ki a Helvéciából. Nem tudom, az igazság, hogy mi a fene a Rare is visszahozta a Sea of Thieves-et. Azt is utálták, mint a szar, nem volt content, bugos volt, minden baja volt. És aztán tök jó kis játék lett belőle. Mondjuk nincs benne most se elég content szerintem. Zarkos formában van az izé. Megtaláltam, valóté, hogy hova kell mennem, csak nincs meg a... Nincs meg. Nem jártam még ott. Ja, várjál. Ugye keresem neked, hol az Zarkos farma. Na most már megyek oda. Sas jele van, ezt tudom. Csak az mit jelent a pici farkas? A radaromon? Az a Zarkos farmának a jele, az a sas, vagy farkas, vagy nem tudom milyen, az a szimbólum a helynek. Oké. Okay. Amíg nem farkas, addig nem érdekel. Tehát úgy van, hogy ugye minden helyszínek van egy ikonjelölője. Ugyanazoknak a helyszínek, mint a kéveknek, meg azért ugyanaz van, de a különböző épületek másfajta jelölők, hogy az Zarkos farmának ez a címer, ez a parkos. És akkor is mutatja az iránytűt, hogyha még nem fedeztem fel. Persze, hát mutatja, hogy merre vannak a Point of Interest-ek, ezek rajta vannak az izédrem, hogy merre lehet találni bármit, csak még ugye ilyenkor még átlátszó, nem telibe van. Ha telibe van, akkor már jártál ott, ha csak a körvonalon van, akkor nem jártál ott. Ja, látom is most már farkas előtt. Néha ilyen fekete-fehér eddig a kép, az mitől van? Nem tudom. Szar a monitorod. Nem, mert hangot is ad a játék mellé. Akkor lehet, hogy valami betegséged van, vagy nem tudom én. Ajtól megnézem. A Start Effects-ben nincs semmi. Nem hiszem, ez lehet, hogy a vizuális bug, vagy nem tudom. Vagy lehet, nem, hogy valami van. Lehet, hogy valami sztoriban van valami, ami miatt ez történik veled. Na, ide értél végre, nem siettél el. Itt álltam végig, csak láthatatlan vagyok. És nem látsz a hülye szemeddel. Az nem baj, hogy a nevedet látom a semmi fölött, ugye. Azt lehet szabad. Egy vizuális bug is, nem tudtattad, hogy én vagyok. Beragadta izé. A rég izé, nem ott vagy. És még googolsz, mitől félsz? Nincs itt senki. 50-es Bloatfly. Azért 50 szintű legyet látni, az mennyire kemény, nem? Három ölésből kell megölni. Igen, és itt valami van is. Ja, ott egy 50 szintű This is Dreadroach is. Kivégezted? 57 XP, bazd meg, amit a 62-es Legendary-ért kaptam. Szóval igen, egy sneakes karakterrel alapvetően sneakelni kell, bármilyen meglepő. Ott is van egy másik, itt. Látom. Gyere ide. Na, ezzel lőhetem. Ez jó messzire van. Ezt
a vacot is meg kell csinálni, mert rohadtul nem működik most a vac rendesen. De 95% találati esélyem van, és ilyen három lövésbe három mellé, tehát az ilyen... Közvetlen közelről. Statisztika az ilyen? Ja, ilyen. De nagyon sebzi őket ez a lángolás, ez a fura. Ez 11 XP rohadt légyér, ez az XP farm, bazd meg. Nem félünk tőled. Most te kell jönni? Hát valahova, ide mutat, krumpli. Lakul itt a country. Az mit jelent? Mit mondott? Hát sokáig jön haza. Long live, ja, hogy long live the country? Ah, oké, okay, ja, azt nem tettem. Patrióta robot. Na ez például egy tök jó hely, mert itt izé van, ugye ez nyitott, tehát nem mész izébe különbe. Aha, igen. Csak ezt lehet együtt csinálni, így érted? Hát másod is lehet, csak ott külön kell bevennie. De ezért jobban szeretem, azért ilyen, nem is tudom melyik játék még ilyen, ahol úgy megcsinálva, hogy minden ilyen nyitott. Ez egy 117x-re, ez a kis szargöm. Hol van? Ott, itt van még egy. Ó. Így is megjavította magát a fegyverem. Na, teljesen jó. Erre már krumpli mutat, arra menjél. Már meg itt kell valamelyre menni. Na, erre. Ja, hogy ez az ajtó az. Hogy türelmetlenkedjé. Levéd? Csak belőttem. Nem látom. Te végzett ki őket. De melyik az? Hol van? Azt szokból nézd, itt van attad. Ja, mhm. Ezek följött az emeletre a másik. Kameti bro, ezt mondta a robot. De várjál, te is ugyan, ez most neked is 189 XP volt. Aha. Ezt mondtam, hogy össze van szállítod már szinkronizálva. Az asszony megöl, ha megveszed magadnak? Miért, Snowy? Na várjál. Ez már kifele visz. Á, pedig föl kell menni a tetőre, szerintem. Itt van a lépcső. Sóher leszek, és neki nem. Szerintem vedd meg neki is, és játszatok együtt. Én is játszom a feleségem, mert is tök jó. Miért nem váltja a fegyvert? A rohadék az animáció közben nem vált. Utána a fegyverváltást. Azt hittem 1600-ot sebeztet rájött, hogy csak egymás mellett volt a két 16-os. Szóval 198 XP volt most az nekem. Na, most már nem figyeltem. De körülbelül annyit ad nekem is. Akkor lehet, hogy 60 fölött, vagy 50 fölött már mindegy. Uh-huh. Tudod, már nem skálázódik. Jó, minden esetre nem itt van a tetőn, ez tuti. Hát van a WoW világában. Hát akkor két hónapra lemondjátok a WoW előfizetést, és már is megvan erre a pénz. Ide be tudok ugrani? Le.
Nem tudom, elállad az utat a dagadt testeddel. Kulások itt. Mivel tudtam ugrani? Tessa, I need those reports by az egyik, igen. Ezért kell meg a negotiation, azt kell megszerezni. Hogy mi a neve, amire azt a beszélgetés fosztányat kell a Davidnek, hogy kötjük a csávót, ahol, hogy ő hogy egyezkedik. De nem az a lényeg, hanem az, hogy a Rose akar csinálni egy rádió, vagy egy hangüzenetet a Davidnek a hangján. A Davidnek a negotiation. De az a lényeg, hogy olyan holotép, amin elhangzik az a szó, hogy negotiate. With the word negotiate, ezt mondom. Vicces ez, a, ez lesz a neve is annak a tépnek, hogy azt hiszem. Aha. De többit is meghallgatod, hogy milyen csávó volt ez a Dávid fiú. Ez a tránkot megnézted? Ezt. Micsodát? Ezt. Itt van egy tránk. Bro, én lootolok. Milyen tránk? Itt ezt lootoljad, ezt a tránkot. Known plan. Fragmentation grenade. Kösz. Na jó. Szuper a lootom. Streamer loot. Itt egy főzés, hogyha akarsz főzni. Cooking station. Nem tudom. Van álmos kaja. Na mindjárt, akkor keresi tovább a izéket. De ott le lehet scrappelni a cuccokat, nem? Ja, a főzőben nem? Nem, főzőben nem. Az ja, jó, nem. Most már emlékezteti rá, akkor kajálok is. Egy is van. Van, nem egy répa bazznek. Ezt megeszem. Egy szirincset tolja be, az jó van. Az fincsi. Na, van még nem, azt hiszem olyan kaja, ami ízé megromlik. Grilled hermit on a... Mi? Grilled hermit crab. Ezeket meg akarom állni, tudod, hogy legalább eldobni ne kelljen. Azokat el lehet majd utánadni. Ja, és azért jó, mert utána az összes vizedet, az összes kajadat, mindent eladhatsz, hogyha... Ha már a szirincsekből élsz csak. Ja, most már ötösen van a survival szirincs, iszom egy bort. Abból még baj sose volt. Itt aztán is van egy... Itt van ezekben a szobákban, benne ebben az irodában, de keresem a bejáratot. Oh. Az ott kilövet. A 109-et kaptam most a másodikért. Felrobbant. Vesz fel. Alright. Akkor felveszem a holotépet. Közben megcsináltam egy küldetést, amíg itt áldogáltunk. Igen, ez milyen küldetés volt? Hát meg kellett egy pár szörnyetőrnek környéken. És még gondolom benne voltunk a range-ben az aurájában a küldetésnek. Kinyitottam itt egy ilyen valamit. És lezuhantál egy másik világban? Nem, loot van benne. A szó, amit kerestem a... Számmesülten az jó. Most se jut eszembe. Holotép, lockpick, safe. Safe? Rá van írva, hogy safe. Hát én lootolok közül csetet olvasok fél szemmel. Ja. Board meeting kukában, na ez a jó. Ez is egy jó kis, kicsit sem shady cég ez az alkoszfarma. Ugye egy gyógyszercégek, ugye azok hófehér tiszták. Persze. Főleg a Fallout világában, ahol ilyen az egyik cég a szupermutánsok létrehozásáért felelős, a másik ezeket a Snelly Gesterek létrehozásáért felelős, mert olyan cuccokat engedtek a tóban, amit azok mutálódtak, meg ilyen ebben hülyeségek. És olyan cég nincs, ami gonosz játék fejlesztő cég. Biztos, gonosz pornos cég. Ez is robbanni fog. Fincsi tűz.
Ez legalább alumínium scrapet adott. Jó, talk to Rosie. Akkor jumpolok. Köszi a helpet. Túl sokat segítettem. De lőszerből biztos spóroltál nekem jó párat. Jó, fast traveling standby. Elment a bor hatása. Pedig nem is ittam egy kortyot se. Most jó lenne egy fröccs. Ne ilyen vett új ikás poharakat. Egy itt törögetnek, meg... mikor fröccsözés van, tudod, vendégségben, akkor mindig egy kis baszom szar két decis, vagy két és fél decis poharakba adjuk. Nekem meg van rendes ez a 0.33-as. Azt hiszem 0.33-as, mindjárt megmondom. Ez így lehet egy nagyobb, egy picit. Nem tudom, nincs ráírva. Mondtam a nejemnek, hogyha úgy is rendelünk az egyik boltból, ami ilyen nehezebb cuccokat is szállít, meg ikra cuccokat, mondom, vegyem olyan nagyobb poharat, meg lehet vett, bazd meg. Fél litereset? 66-osat. Tehát ugye ez a, emlékszel a Hóhárdenes sörös korsóra? Na olyasmi. De így mondom, bazd meg, ez váza. Ebbe a pálinka való. De jó, egyébként nekem az tök jó lesz. Legalább nem kell gyakran tölteni a fröccsöt. Na, Rozéka. Pet project. Leadership skills, charisma. David was a full package, really. Not to mention just a whole lot of tall, dark and handsome. Hogy a trader vezető, vállalati vezető. Biztos a Todd is azt képzeli magáról, hogy a világ vége után ő is ilyen nagy trader vezető lenne. Az első gól egy lenne kb. Vagy a gól egy. Hiszen gól táplálék egy lenne inkább. Gól egy táplálék egy. Van Trappen tényleg ez a neve. Porsche number 386. Na, megjöttek már egy drag? Mindjárt már, hát nézd meg. De egy, is tudom, mit mond. Emancipációs néző védrek. Ők a nehezebb amúgy, mert a foundation-t az könnyű megtalálni, mert csak egy oda mész a helyszínre, azt ott vannak. Tehát őket nem kellett ilyen nagy trükközés, hogy, hogy ide csalni őket, mert mit tudom én. Szóval csak úgy megérkeztek maguktól. Na, completed talk to Rosie. Load the hook, holotape up in a local relay tower and activate the connection. Connectados. Te már ott vagy, vagy mi? Nem. Ja, jó, oké. Nem tudom, melyik reléhez kell menned. Hát, én sem. Azt keresem. Hát, mutatja valahol. Van egy pár relé. Ah, meg van fönt a Sons of Dane compoundnál. Ez jó, ott vannak a nagy gólok. Ja, ezt te is? Várjál, glowing gólok? Beteszem a glowing kártyán. Azt nem simák, de lehet, hogy van köztük glowing is. Az a főnök goal szokott glowing venni néha. Mindegy, nem kell akkor, hogyha te is itt vagy. Te is itt vagy? Aha, megyek, nyugi. Jó. Csak akkor indulok, hogyha nem. Nem azért. Jó, tehát akkor azért kell menni? A compoundra, vagy pedig a mellette lévő relay towerre? A relay tower is megvan, mint helyszín. Ja, nekem nincs, igen. A Sons of Dane compound alatti relay tower. A kutya meg akkor a ház között. Jó, akkor oda megyek a towerhoz. Odaugrok.
Leszámítva azt a kukázott power armor, mert a többi elég keményen néz ki. Amik ezek gúlok? Na, szuper mutánsok vannak itt. Itt egy legendari. Ez, már belelőttem. Áú! Segítsek? Nem kell, csak pont újra tárasztam. Majd a szegényke lesántult már, olyan húzza a lágát. Lába picike, ahol le is térdelt. Áú! De gonosz vagy. Elővett egy missile launchert a biztonság kedvéért. Láttam, igen. Úgy gondolt, mert itt kínzod. Suppressors Tesla Rifle, az jó? Az jó. Az viszont jó. Tényleg? A Tesla az jó puska, ha? Az ilyen AOF egyse fegyver, tehát akit meglősz, amellettiekre is átmegy a fegyver sebzése. Ilyen villám. Aha, tehát úgy Tesla. Ez hol van ez a... Ilyen lightning puska. Gondolom energy cell-es. Jáó! Megvan az ágyú. A no, kinyírtad? Ja, bocs. Azt te belelőtté, de hol vagyok? Másfára mentél. Na, itt vagyok a tetőn, még mindig ezeket a szarágyukat kerestem, mert előbb úgy megdaráltak. Itt a másik. Mint a mákot karácsonyra, bazd meg. Adhatsz neki, köszi. Adtam neki. Nem kicsi azt a fov. Szerintem nem lehet benne állítani. Lehet-e beállítani a fovot? Jó kérdés, nem tudom. Azt hiszem lehet valamit sem. Talán, hogy fegyverfüggő. Tudom. Na mindegy, szóval itt a izé, de törzs föl. Gyerek. Jövök. Na, még lehet Field of View-t. Azénél biztos lehet a view-n, azénél a... Fotómódnál lehet, nem tudom, hogy az alapjáték ne lehet-e. De egy kicsit még talán így jobb. De már kezd kicsit torzítani. Szia amúgy, Gábor. Hát nem tudom. Így most egy kicsit fura, de... De tényleg jobb. Hát nekem nagy 21.9-es monitorom van, úgyhogy... Elég széles a látószög. Az mindegy, az FOV az a játék belül, nem a, hogy hívják, engem szokott zavarni. Hát csak ugye, hogy a monitorom ilyen majdnem két monitornyi, ezért ugye elég nagy a belátási szög. Így is. De pont attól még furább, hogyha magában a játékban meg nem rendel el annyi pixelt. Tehát hogy ez a torzításra mondja, ő is meg én is, hogy egy 27-esen is torzít az, ami nekem be volt állítva, akkor a tiéd az még szarabb, tudod, mert fizikailag... Nekem jól néz ki, tehát nekem is nem torzít. Na most már így is jó. Vagy nekem is jó, hogyha elállítottam rajta. Szembesített, hogy attól furcsa. Nincs lehet látni az atomot. Na például ilyen okosságok vannak a játékban azért, tehát ez az kurva dolog, hogyha ledobolsz valami atomot, és viszonylag közelében vagy, akkor látod az atomfelhőt. Tehát azért legtöbb játékban ilyen nincsen az meg, hogy a eventől itt a én ilyen 20 perc gyaloglásnyi távolságban is látod, hogy ott van egy atomfelhő. Tehát a WoW-ban, hogyha a két helyszín közt valami van, akkor nem látod máshonnan. Ez csak lokális. A törzsből azért a RL load holott. Keresem, hogy melyik az, bazd meg. Kibaszott holotépen van. Mi a neve? De ott van a küldetésben, hogy milyen neve, amit rá kell tölteni. Nem. Ja, hookup. Load the hookup holotép. Te voltál? Aha. Ah,
próbáltam ilyen, hogyha belelövök a gázpalaszba, shotgunnal, mi történik. És mi történt? Felrobbant. És mire számítottál? Vak vagyok, nem találom, ugye elkaparom magam, bazzeg. Na. Fuck. Túl a poszta. Ami nagyon raideres, hogy most nézem ezzel a izével, a maszkkal, a tornacsukával, a szakadt szoknyával, ez ilyen klasszikus raider set. Kis mellény, sál. Itt egy izékén, ilyen szögecses valami. Mi bajod van? És te hogy nézel ki? Tojásfejű katona. Katona van az majd. És mit a tojás a fejem? Brotherhood of Steel-es combat szóval vagyok. Jó? Hát, a sisak tetszik, ez a teje nem. A sisak ki hova, a többi nem, mert nagyon... nem tudom. Ez a másnak a része, ugye a sisak, az a Chinese Steel Suit-nak a része. Hát jobb volt, amikor takarta a búrádot. De még nem találtam meg sajnos ennek a fejrészét, ennek a ruhának, mert ezt a Daily Ops adja ezt a ruhát, csak ezért nem erre jön drop ez a cucc, és meg a sisakot sem találtam meg hozzá, sajna. És addig a Chinese helmet van. Kínai sisakba talad? Ez a Steel Suit, tudod. Nem tudom, mi a bajod az enyémmel. Miért nem a Steel Suitba vagy, mész amúgy? Mert ebben mennél, a Steel Suitba leugolsz, automatikusan ezért láthatlan vagy, és ha mész, mert nincs olyanom. Akkor is láthatlan maradsz. Tök egyszerű okom, mert nincs olyanom. Clear out the hostiles in the mezzanine. Ja, nem csináltam ezt a küldetést még? Ja, nem csináltam még a hírek, hiszen most, tehát most fogod tudni megcsinálni majd. Most megy vissza Rozéhónak a középső szintjére, ugye? Az a mezzanine. Aha, igen, oda. Igen, mert ezével tudod megcsinálni majd mi az Istennel. Szóval ez a pánc... Na mindegy, elmentél érte. Szóval a Foundation-ösöknek egyik küldetésében kapod meg ezt a Chinese suitot, amúgy. És ezt a kamuflázsost? Melyiket? Olyan mondtad, hogy legugolsz és futkározol, és akkor is ízel átadatlan vagy. Az, arról beszélek a Chinese suitról. Ja, igen. Azt a Foundation-nek egyik küldetésében kapod meg majd. Alright. Ruhát. De az a snipernek az ultimate ruhája. Ez egy tök jó ruha amúgy, mert mondjuk annyira nem jó, mert ugye ugye a páncért meg azért nem annyira ad sokat, mert ugye ezt a izé helyet veszed fel, a páncél helyet veszed fel. Tehát akkor nem lehet rajtad ilyen metal armor, meg combat armor, meg ilyenek, hogyha steel cucc van rajtad. Az olyan, mint a hazmat cucc, akkor leveszel minden mást. Ad valamennyi védelmet, meg ez is úgy, hogy ad sugárzás védelmet is, de be tudsz menni a sugárzás zónába is. Na jó, de egyébként mindegy, mert nem csak akkor nem látnak, amikor láthatatlan vagyok, mert olyan magas a sneakem, hogy ha mozgok, akkor se vesznek észre, hiába vagyok látható. Ja. Csak azt mondom, hogy a Daily Ops-ban szívod, mert a Daily Ops-ban ugye nincs láthatlanság. Ja, tényleg mondtad, hogy akarsz gépet venni, most még a november 5-et ki kéne várnod. November 5-et várjam meg? Nem a október 5-et kell megvárnom? Nem. Bár, várjál, hát nem is tudom. Te grafikus kártyát is akarsz, vagy csak izé processzort? Azt is. Nem, grafikártyát nem akarok. Az van, hát van az én van most ugye a GTX 1070-esem, az teljesen van. Na hát akkor lehet, hogy neked nem kell meg. Megnézem az árakat, és hol tartanak. Mi nem nyomtam meg a gombot? Proci. Mi? Alaplap. Márja, most mi van? Most mit nyomtam? Szólót nyomtam, kettes vagy jöttél? Itt vagy, jó helyen vagy, gyere. De szólót nyomtam, vagy jöttél? Mert ugye lehetett volna csapatba jönni. Help the team leader. Szólók veszer temporary inactive, akkor most neked fogom megint megcsinálni, vagy nekem is meg fogja adni? Neked kellett volna erbe szólóba jönnöd. Akkor nem bírok veled. Akkor csináljad, jó? Ne. Pontosabban nem tudok veled jönni igazából, akkor az azt jelenti. Mert miért? Ha én jövök, akkor... Hát add át a csapatvezetést, és akkor kurva egy egyszerű történ. Okay. Alright. Na, és nem azért. Erre a részem gondol.
Megnézem akkor, hogy hol tartanak az árak, mert akkor nem kell annyit baszódni. Kijöttek már a boltokban nem kapható, de már bejelentették. Na. Kérem ide a koktélos pohara, te. Itt vagy? Ja, akkor szerintem leimítottam magát. És ott a gyerek, vagy ilyesmi. Átadtam. Én meg följöttem. Akkor elvileg menni fog. Szóval hallottad, mondtam, hogy akkor processzor, alaplap, meg RAM, meg egy vinyó kell majd. Aha. Jajjá. És egyébként van bárminek, vagy mi, mit tudom én, így nem sokan el fog adni az enyémet. Na, a levetett szarrédat vegyem meg. Ez egy szuper jó gép. Super household. Nem, egyébként átküldöm majd, amit kinéztünk múltkor, hogy most mennyibe kerül. Hát meggondolom, a tiéd az drágább lenne amúgy is. Nem, de hogy is. Meg fogalm sincs, hogy milyen most összeelkülöttem. Hát körülbelül, az anya még így is jobb több magosba. Akkor ködös. Ó, itt egy kicsit sokan vannak. Nem baj. Nekem nem olyan jó. Mitől robbannak ezek a szarok? Tőled, nem? Nem betűztél a robbanás perket? Én nem tudok róla. Akkor nem tudom, én sem vettem fel. Nem mindegyik robban fel. Az a küldetés nem, hogy meg kell tisztítani először a területet. Tudom, emlékszem egyébként rá. Még a másik karakterrel, amikor csináltuk. Akkor az hol fagytál le, hogyha ideig eljutottunk? Azt még ezelőtt. Az a másik, a kis karakteren valahogy valaki más volt a csapvez, és akkor átjöttünk itt. Ja. Szerintem. Nem emlékszem, mert rég is volt, nem is figyeltem, meg ittam is. Úgyhogy ez így. Szokásos. Van még? Én most nem iszom. Ellenfél van, ahogy értem. Én nem látom, akkor ezt szednek a izéjét. Ez is akkor még, a hülyeség, hogy ilyenkor, hogyha elmelek. Hát ezt vártam még nagyon, neked, igen. Igen, hogy akkor mutass nekem is, hogy a questedet, hogy valami legyen. Mert ugye régen csak olyan funkció volt, ami aztán nem tudom, hogy azóta eltűnt-e vagy nem, hogy ha volt quest, azt fel tudtad te is venni, felajánlottad, hogy felveheted. De szerintem ez eltűnt valamelyik patchben régen. Mert nem hiszem, adott. Hogy volt ilyen, mert ugye mekkora... Nem, hogy ilyen régen volt. Ilyen vagy tűnt, hogy volt, az volt, nem úgy most, úgy értem, hogy múlt héten, amikor játszottunk. Itt vannak a raiderek. Ja, hú. Itt állnak, előtt őket. Itt a főnök csaj. Szevaszeg. Megi. Meg. Meg a főnök. Szóval erre emlékszem, hogy volt ilyen régen, amikor még együtt játszottunk, nagyon-nagyon régen, hogy így egyik valakinek megvolt valami quest, és a többiek azt fölvehették. Azt emlékszem, Marcival így veszegettük föl a küldetés, ha valakinek volt. Azt szerintem az így eltűnt, hogy ezért fordhat alatból, vagy nem tudom. Vagy csak az nem tűnik föl, mert megvan minden quest, így nincs mit fölvenni másik játékostól. Holy shit, a vault dweller! Even better. You come scurrying out of your little cubby hole and you think you can start making demands? Think again. Na, mizu? Megdumáltad? David's trophy, huh? Wow. Ja, most mondtam, hogy a David meghalt. Nem egy kedves lány ez a meg. I
take it this means you recognize me as leader around here. Smart. Like you've got yourself a brain after all. Jó, nagy feje van. Generous, I'll spare you a minute to tell me what you want before I get back to retaking that. Ez milyen ronda. Mindegy, csak egy kis pisztoly van, de számik ezek, és Tuckerre jönnek ide levöldözni a szupermutáns, meg a Missila úgyhogy a szupermutánsok közé. Yeah, Margie was into all that live and let live talk. I hate to break it to you, she ain't in charge now. I am. We left to survive. If you hadn't noticed, you can't just claim everything for yourself just because we stepped out. De ez pont így működik, ha elmészek utána az enyém. You don't get to talk to me about that. We lost everything to that disease while you were all sitting pretty underground. Inoculation? That's just some bullshit the responders made up to sucker the weak out of their supplies. Didn't fall for it then. Sure as shit ain't falling for it now. Efficacy, huh? Maybe you do know what you're talking about, but I don't know. Ha, meg volt az intelligencem hozzá. A karizmám nem. Got a raid against a group of scorch going down right now. Why don't you head on over? See a real plan in action. What are you talking about? Yeah, so we might lose a couple people. So what? We got numbers. 12 pluszos intelligencer is. Shit, you're right. Just repeat the same mistakes. Okay, forget that. De se veszem a 12-es intelligenciát. De egyébként, ja, mert valami van még nálam, mert most akartam mondani, hogy pont 9-esen van. Mennyit? Reader's reputation increased. Na most már ezért, most már raiderekkel nem kell harcolnod. Aha. Nice. És majd el lehet kezdeni grindolni nekik a izét. A reputation-t. Van itt valahol egy asztal? Ide fönt? Itt fent szerintem nincs. Szerintem a földszinten van. Most nem tudom, nem néztem. Csak ide kell majd hozzájárkálni, küldetésekre? Nem, ez a helyzet, nem. Lezuhant műhold az bázisuk. Uh-huh. Oda kell majd, itt az asztal. Emlékszem rá, hogy volt itt ilyen. De nem emlékszem, miért emlékszem, hogy harcoltunk itt. Hát, de a korábban is jönni kellett már, még a Rosénak egy korábbi küldésénél kell tisztítani azt. Ezt már egyszer ki kellett tisztítani, nem? Igen. Még akkor na, én arra emlékszem, nem erre, mert nem voltak ott a végén ezek. Nem, egy korábbi, ezt már régen is, még a klasszikus raider questeknél, még a relatíveben ott is kellett egyszer. Na jó. Mit csinál? Ja, lockpickelek. Ja. Nem? Ennek síkolt. De örülök, hogy rám robbantottad ezt a gecit. Így legalább radolok közben. Nekem még kellenek a cuccok, tudod. Síruházat kell? Nem. Van. Síruházata kell. Van. Már ilyen ügyes vagyok, hogy van. Na, ott van ezt a... Oda lököm neked. Itt van. Nem arra elmenti? A picsába. Látod, milyen jó ez a sneak ruha? Észre se veszed, és már ott se vagyok.
Na szóval lespanoltál az izéhez, akkor mehetsz a Foundationbe lespanolni a másik izével is. Ja, ez volt a terv. Másik frakcióval. Itt is van egy szép, ha mindenképp állokulós kedvedben vagy. Nem így tudom én, hát... Ah, az hármas kártyát kéne cserélnem. Hát igen, szomorú az élet. Ahhoz lustoljak. First world problems. Hát úgy sincs benne olyan érdekes dolog, hogy... És hol kell a másodikat? Hm? Hol kell a másodikat elkezdeni? Na itt a izébe, gyere mutatom. Itt lent a... Mondd ez a... Ha lentfele mész a térképen, ott ilyen zöld ilyen... gombaépületszerű, vagy nem gomba, hanem mit tudom, mire hasonlít. Top the Settler Leader, látom. Csak zöld színű. The Foundation. Megvan, megvan. Az a ő helyszínük. Azért megmondom a Raider bázis, és azért majd fenn lesz éjszakon a lezuhant műhold. Hát már voltunk szerintem, te is voltál már ott. Akkor még csak szupermutánsok voltak ott, most ez teljesen átalakult ilyen. Hát a belépőkép, amikor bejössz a Falloutba, és ez a háttérkép ott az pont a Raider bázis mutatja mindig. Felakasztott azért hullák ott a műholdnak a lezuhant részein. Szívderítő hely. Jajjá. Hát sokat fogsz oda járni, hogyha grindolni akarsz. Nem grindolni akarok, hanem a küldetéseket megcsinálni. Ja, és van, igen, nekik is van egy küldetés, egy hosszú küldetés sorolata mindkét oldalnak. És egy ponton el kell döntened majd, hogy melyik oldala akarsz menni. Ja, azt mondtad, de ez még odébb van, nem? Ja, az még odébb van. Ne, csaló. De lefutlak. De hogy futsz le? Azt hiszem, most veszem be az első szirincset. És ennek meg itt lent van a főnöke, gyere erre. Nekem minden mutat a krumpli. Ja, akkor az a másik főnökről kell akkor beszélned. A házban van egy sapkás csávó. Ja nem, akkor csak másfele mész. Ugyanom én szerintem, csak erről szoktunk, mert én szoktam én menni. Ja, nem erről közelebb van, mert erről te mentél. Szóval van egy pont, ameddig mindkettővel el tudsz jutni, és akkor utána majd a döntet kell, melyikkel akarsz. De akkor addig nem kell választani, amíg mind a kettőt el nem viszom odáig, nem? Mhm, mindkettővel elmehetsz pontig. Szóval na, beszélgessünk a kopassza. Még majd úgyis mi most vissza kell majd menned a... Még miatt nagyon belekezdesz a questjékbe, vissza kell menni majd az Overseerhez, mert ugye itt most van ez a vírus itt a palacsiában, amitől mindenki ilyen scorched lesz. És akkor meg kell csinálni az ellenszert, és be kell adni az összes Raidernek, meg az összes Foundationösnek is, hogy ne kapják le ezt a vírust. Várj, a Page-ja most nem engedett beszélni. Ezt írja, hogy Settler Leader. Hm. Hát pedig ez a néger csóka a főnök. Well, elsőre nem engedte, másodikra igen. Pedig még hangot is mondott. Hope you don't mind us settling in your neighborhood, cause we're already kinda here. And if you wanna kick us out, then the answer is no. If the walls weren't already kind of a statement, igen. Dumálsz vele, és akkor majd úristen, mennyi beszélgetési opció ez. Előbb-utóbb majd visz, meg kell itt mindkét oldalt meg kell győznöd, hogy és ha nem akarnak meghalni, akkor be kell adódniuk maguknak cuccokat. Nincs, majd lesz ilyen és tényleg milyen más típusú csapatok vannak, hogy ahogy mindig casual csinálunk? Hát van az van az event alapú, ami az event végén kapott XP-t szorozza föl 25%, nem tudom 1%-kal.
van a Hunter csoport, azok meg a legendari, megölt legendari enemikért kapsz több XP-t. Akkor van a Daily Ops csoport, ami a Daily Ops XP-t szorozza föl, a végsően kapott Daily Ops. Daily Ops XP-t, aztán van a roleplayer, roleplaying csapat, azok meg izét kapnak, karizmát. Ugye van ez a casual, ez kap indie-t. Meg van még a, aztán van még a explorer, az meg izét ad, az endurance-t ad. És miért jó karizmát kap? Hát ez a roleplayer benne van, hogy a beöltöznek, azt eljátsszák, hogy ők most izét tud. De igazából, tehát ennek technikai szerintem nincs igazán értelme. A karizmának ugye akkor van értelme, amikor eladsz, tehát a adókészeknek van piacon van értelme, meg az ilyen beszélgetős csekeknél van értelme a karizmának. Hát meg esetleg az ilyen, vannak olyan perkek, amik ilyen teamben jók lennek, ilyen karizma perkek, az ilyen team... Csomó olyan karizma perk van, amit fel tudsz hívni, ami a csapatot erősíti, meg ugye ha te gyógyulsz, akkor a csapat is gyógyul, hogyha valaki meghal, akkor visszatud, egyből max HP-n keltett fel, meg egy csomó hülyeség van, amit én ennél használom, mert nincs ez az team medic. Observation camp alattunk, ez neked megvan? Aha, meg. Oda tudunk ugrani, please, megcsipet valami. Aha, mindjárt csak. Szerintem még ez befejezem, aztán már harapom. Jó van. És akkor holnap mentek Vidékiába? Jaj. Szóval vasárnap jövünk vissza. Hát majd a vasárnap meglátjuk, hogy mi van. És úgyis meg akartam nézni az új Red Dead update-et a hétvégén, van valami Halloween-es baszakodás. Aztán a fene tudja, hogyha nem lesz kedvem, akkor lehet, hogy bejövök megcsinálgatni a küldetéseket. Na, jel vagyok vele egyébként. Megnyerem a harcokat. Mert ugye az egy dolog, hogy nincsenek könnyebb régiók, viszont nincsenek nálad nehezebbek se, és ez kurva nagy különbség. Hogy maximum olyan szintűek, mint te. Az azért egy ordinári előny, ahhoz képest, mint amikor ez régen 40-esként belefutottam a 60-as vagy 50-es, vagy mit tudom, mi volt akkor a maximum lófasz jóskákba. Hát igen, amikor menti a... Hát amikor ugye az volt, hogy a magas szintű játékos volt melletted, akkor azt felszkélelt. Ja, hát az meg igen, az meg még durva volt. Mész oda? Mennék, csak most loading screen-en vagyok. Ja, oké. Okay. Valami van. Addig megnézem itt ezt a csodát. Ez jól néz ki. Így, hogy vagy pár másodpercig, ez jó lesz, ezért thumbnail-nek a videóra. Observation camp, szóval van? A full alattunk. Mennyire? Tegyél, 103-as táblától ott az a pici kunkor. Az a kis eskanyar. Lehet, hogy ez nem helyszín. Tegyél oda egy Destination traktált a... Tedd oda ezért a... Marko jelölt be. Elvileg ott van. Aha, az a Vault 96 mellett van. 96-hoz tudok ugrani. Szia, kakasú! Radik kis genyeszúnyom. Na gyere! Túlcsa voltál még a 96-nál. Hát ezért nincs meg, igen. Jól látod a helyzetet. Be is zárták ezt a helyet, mert kicsit bagos volt ez az event. Ja, tényleg emlékszem, hogy itt volt valami. De nem csak azt, hanem panaszkodtak is rá, nem csak a bugok voltak, ami nem is tetszett az embereknek. Nem volt jó megcsinálva. Ez lett volna az első ilyen instance igazából, még tudja tavaly, ahol ilyen bemész, és akkor küldetés van, végig kell csinálni, és fasz a vége, és nem volt, nem arra kell menni. Ja, de megnézhetek magát a... Hát a helyszínt akkor a másosorban.
Nem, be van zárva az egész, amúgy itt lehet az... Nem is adja meg így? Aha, volt 95, oké. Szia, Dark. Jó, ennyi csak, hogy meglegyen a fast travel point. Értem. Jó, itt van amúgy egy izé, egy power armor station, mert mindent, tehát volt itt izé. És akkor mehetsz, ahova menni akarsz. De várja, miért nincs nekem izem? Ja, mert legendary fegyvereket kaptam, és ezt nem is dobja be. Cultist dagger, az... Ezért favoritom van, Junkies Short Hunting Rifle, ezt meg kell nézem. A legendariket lehet ugyanúgy modolni? Persze. De föl tudok húzni a Junkies Short Hunting, vagy Suffering from Addictions. Aha, értem, olyan nem lesz. Na, ez a Suppressor Tesla Rifle, ezt akarom. Hát jaj, csak ahhoz szerezni, csak ugye a modokat majd rá ne kell hozzá szerezned. Ez ugye nem úgy működik, hogy minden modot ismersz a tárgyakhoz. Hát Rifle-ből annyit törtem, mint a pusztulat. De úgy értem a Teslából, nem? Ja, hogy a Tesla Rifle az külön ágon van? Így van. Hát minden fegyvernek saját módja van. Tehát a Hunting Rifle-nek, a SMG-nek, a Shotgun-nak. Na jó, én azt hittem, hogy ez fegyver típus, tehát hogy mi az egyiknek rá megy. Nem, minden fegyver magának, a fegyvernek van külön módjai. Tehát nem Rifle, hanem Tesla Rifle lesz. Aha, tehát a Teslának külön, a Huntingnak külön, a Handmade-nek külön, a... Ki pofázott itt? Külön. Hát egy csávó ássa az alumíniumot. Van nála? Elveszem. Hát ott bányászt az alumíniumort. Valam fönn van, vagy mi? Hát nem tudom, hát te mondtam. Itt van 10 méter. Ahova raktod a izé. Ott van fönn egy állat, ott lóg le. Itt a sziklának a tetején látod a halott állatot? Ez egy izé, ez egy scotch beast. Ide jöjjünk fel. Jaj, ez te voltál, azt hittem. Ja, csak akkor van ez az fekete-fehéredés effekt, amikor láthatatlan vagyok. Az Isten van már ezzel a pöccsel. Hát nem igaz, hogy nem bír ugrani. Ja, ez itt egy halott izé, Scorch Beast. És még ki is lehet farmolni belőle a dolgokat. Itt egy bázis. Ja, itt vannak a bázisok, meg van egy pár izé, Scorch, ha gondolod. Ha gondolom, akkor vannak. Nézem a score rankeket, nem? Claimelni a rewardokat. Ja. Hol van? Ja. Megölted itt van benne. Szóval ja, itt már az első olyan küldetésed lesz, ahol megismerkednek a foundationok, hogy itt bizony vannak scores típusú szörnyek, és nem értik, hogy mi van. Ja, olvastam. Lesz egy ilyen küldetésed a izénnél és a raidernél is, ahol jön egy ilyen raider csávó, ilyen megszorongatják, és utána jönnek rá, hogy itt valami nem stimmel, és utána lehet őket meggyőzni, hogy be kell magukat oltatni. És akkor tudom, hogy az overseer-re rá tudsz venni gyártani izét, ellenanyagot. Ó, de jó, az ott egy asztal? Uh-huh. Nem. De weapons workbench az jó? Az, persze. Hát akkor felszedhetek minden szart, tudod. Jaj. Akkor gyorsan le is darálom. Addig főzök egy Scorched Beast kaját. Scorched Beast tüdő. Nekem üres volt egyébként. Nekem nem engedtek kiformálni. Ez üres volt, ez érdekes. Végén hát ez így szokott lenni. Áó. Még vannak. Látom. Ó, combat rifle. Még mindig vannak. Szálas szintű nekem.
374 XP. Nekem meg a 60 valamennyi volt. Úgyhogy ezek szerint mégiscsak szkálnázza ezeket. Itt egy izé automata combat rifle, ha kell. Gyere ide, itt van. Már még lőnek. Jaj, hol van? Ketten vannak, itt jönnek. Másik meg itt van. Nem látom. Vatszal szoktam én is bemérni, hogy hol vannak fizikailag. Most tudom, mi van a vatsz. Most már lőheted. Köszi. Alapból kún van, nem tudom, te áttetted valahol az a kún. Biztos. Szóval itt van fent egy izé, egy combat rifle. Itt. Megyek. Ez jó puska. Ja, nem, hát lehet, hogy megtartom, bár nem hiszem. Az, a combat rifle az egy jó fegyó amúgy, azt jól lehet módolni. Én tudom. Csak ugye... Sőt, van is az automata fegyverekre pluszom. Hát az lehet szingul is, hogy automata combat rifle. Az azért függő, hogy milyenre modolod. Na, ezek itt is robbannak, ha ezek gázkanisztrekből lövök. Mert van nálam, majd dobott egy pár ilyen combat rifle-t itt most, hogyha be akarsz törni egy párat a modokért, akkor oda tudom adni. Most szerintem szét az ötödiket, úgyhogy az automatikodat még nem is bántottam. Yes, jaj, itt a sort. Mert ehhez azért, a combat rifle-hez sok azért mod van, azt tudom. Ja, igen, tudom. Én is szedegetem őket szét, meg használtam is. Ebből is fogyas kuló. Hát abból a 45-ös. Ja, nem, a 10 millisemből. Az a lángolós, ja, legendary. Ja, ja, ja. Na, várjál, hol az utolsó krumpli? Perfect storm. Search for Aubrey. Ki kell menni. De jó felé? Várjál. Ja, erre egyenesen. Nem látom, merre kell menni. Tudom, azért néztem meg inkább kétszer is. Ez mi? Ja, te voltál. Nem is van a sose a hangját. Jetpacknek. Hát a te jetpacket, igen, nekem is lenne, gondolom felismerném, de így... Itt. Ja. Aha. Hát ez is ismerés, ezt is csináltam már valakivel. Aki másnak a csapatába. Entrados Team Leaderos. Don't start yelling about the one or anything crazy like that. Mm-hmm. They hit us out of nowhere. Screams, gunshots, sound of Kip getting. Yeah. Azért ez csak jobbak ezek, mint ezek a holotépes genyek. Határozottan. Igen, interakció emberekkel az azért más egy kicsit. Hát meg kicsit több zét is tettek bele gondolkodást, akkor ez jövő gondolkodtak rajta. Meg nincs ez a mennyi, de nagyon messze, mennyi oda nagyon messze, csak azért, hogy messzire kelljen menned. Ja. Jó, mondjuk ugye, tehát meg volt az oka, hogy ugye körbe akart vezetni a mappen, egy csomó quest azért volt olyan, hogy minden helyszínbe járjál. Ja, hát ez nem ilyen korán kell. Ugye az izének az overseer-nek a holotép keresése, azt pont azért volt, hogy izé... If that's the case,
Paige needs to know as soon as possible. Any disease that can claim a human mind and turn us against ourselves is a major threat. How is it spread? And what's the incubation period? The symptoms? Is there a treatment? De agitáltak vagyunk. Thank God for that. If there's an inoculation, we need to get that to Foundation yesterday. This disease of yours is no joke. Thanks again. I'll be damn sure to avoid those things on my way back. Biometric scanner. Tényleg nem is néztem, hogy milyen állapotban vannak a dolgaim. Hogy a fegyvereim azok ugye random visszahílelik magukat. De ugye ez nem igaz a páncélomra. Annak is van, arra is van egy ilyen lakperk amúgy. Csak nem nekem. Hát ha akarsz használni ilyet, akkor lehet fölvenni ilyet, úgy értem. Hát persze, hát ahogy megkapom, akkor elgondolkozom rajta. Bár most úgyis a lakot húzom föl. Mondjuk kártyát nem nyitottam már rég, az lehet, hogy nem olyan taktikus. Nem tudom, miért vagyok megint ennyire tele. Mert weapon semmi, apparás semmi, idegben lenne ennyi cucli. Na mi van nálam? Iszunk nuka cserit, nuka kólát. Há, ilyen izém, spoiled meat, nem valami csak megromlott. Hol látom ezt a ja, survival syringe? És nem mutatja a következőt sehol, mi? Nem tudom, mitől vagyok ennyire tele. Mondjuk onnan egy dinnye. Lőszer. Lőszer? Ah, lehet, hogy felvettem valami ízét. Aha, grenade roundból 5. 40 millis grenade round. Azt így eldobom, hogy van. Mondj mindjárt jobb. Fusion core. Szóval az kell. Jó. Ezzel már vagyok. Ha majd itt voltam a bázisom közelében, akkor hazamegyek. Megerebízed a növényeket? Jaj. Mi? Talk to Paige. Aj, te iszki. És a Foundation az free fast travel point. Az is meg a Raider bázis is. Ó, oh, de nice. Az mondjuk azért kurva jó. Ez azért kellett egy pár patch. Aztán mesélem, hogy ezt találtak ki, ez azért erősen játékos nyomásra volt. Community driven. Így van. Quality of life changes. Hát, mi most érted, hogyha belegondolsz, ez a mindkét frakcióhoz konkrétan naponta el kellett menned, hogy a daily questjéket megcsinálni, hogy növelhessd a reputation-öket. Tehát minimum naponta kétszer, vagy legalább háromszor el kellett mindenkit helyre utazni, hogy felvedd a questet, aztán elutazd, aztán leadd a questet. Tehát ez ilyen minimum négyszer kellett utaznod. Úgyhogy egy utána azt mondták meg, hogy figyeljetek már srácoknak. Azért. Ne kelljen már azért fizetni, hogy naponta négyszer, azért teleportálgassunk kötelezően. Hát igen. Szia, Kapeszi. Hogy YouTube-on. What did Aubrey have to say about this disease you keep talking about? Ja, hogy ide se jött elmondani. Damn it.
Jóta hazudhatnék is, hát nincs itt. I'll get the details from him when he gets back. If you need to resupply, you should give Sonny a visit. Hell, after that ordeal, if you see a free bed in the boarding house, rest up. For now, you just hold up your end of the deal and get us that inoculation. Na, végre be lehet oltani őket. Jéj! Nem kaptam érte XP-t. Item reward 1117, nice! Egyébként szintet léptem közben. Én nyitok egy izét, kártyát most. Semmi értelme többet rakni a lákra, mert nincs igazából olyan kártyám. Valami jó lákkártyát kéne. Mik ott a jók? Lágban. Bloody Mess, ugye a Star Jeans, a... Mi az Isten? A másik a Star Jeans, nem van. Az, amelyik Bloody Mess, azt lehet fölfelé szintezni? Persze, mert az 3-asig fel lehet. Az 15% plusz damage, azt hiszem 3-as szinten. Akkor nem is nagyon gondolkozom tovább. Tehát megtalálom. Star Gene, Class Freak, Bloody Mess. Aztán nem van is írja, hogy, hogy van már egy Bloody Mess-em, pedig van, szerintem. A Lucky Break az, amelyik a páncél javítja magát. Aha, igen. Hát, lehet, hogy van is. Aztán van a Super Duper, amikor gyártasz valami x századék esélye dupláz vagy gyártod. De benne is van a Lucky Break, akkor lehet, hogy azért néz ki jó. Ja, nekem Mysterious Stranger van a izé helyett. Ráadásul az VATS talent, amit sose használok, úgyhogy ez kurva nagy. Tormentort fölveheted még esetleg. A Tormentorrat kriplingezed az ellenfeleket puskával. Jó, már szintet léptem, vagy hát igen. Meg szétszett. Mi ez a HP? Mondom, hogy lehet meg ennyi. Holnap nyomjuk a Division 2-t? Szerintem igen, majd meglátjuk. Elég komplikáltnak tűnik így elsőre? Nem, egyébként. Nem az, csak most ugye gyorsan átugráltam, mert nem gondoltam, hogy vagytok, akik egyáltalán nem láttátok még a játékot, azért 2 éves. Igazából ezek a főstatok alá ilyen kártyákat lehet pakolni. De egy idő után, ahogy level up-olsz, ugye rakosgatod be a kártyákat, és akkor nézegeted, hogy mi mit tud, oda van hírva, tehát nem olyan nagyon nagy true eye. És akkor így az egyes főstatok alá odapakolod azokat a kártyákat, amiket szeretnél használni, és azért jó, mert cserélgetni is lehet. Mint ahogy én most gyorsan kicseréltem egyet. Mert rájöttem, hogy hülyeség volt eddig, ami rajta volt. De biztos tele van egyébként a internet ilyen guide videókkal. Ja, most beszéltem ezzel a Talk to Maggie, és akkor ez kész, ez a küldi. Alright. Beszélek Maggie-vel. Nem veled akartam beszélni, csak odaálltál a gombelételiba. Beáll a lift, beelállja a lift gombot, azt még magyaráz is, ha az ember közel megy. Csapja oda neki, tudja, hol állja. De azért látod, ez az, hogy
64-es vagyok, léptem 3 vagy 4 szintet. Azért ez nem így volt. Igen, simán el lehetett úgy pöcsölni egy este, hogy egyáltalán nem léptél szintet. Mert ilyen picsányi XP-ket kaptál, hogyha éppen olyan volt a küldetésed. Melyik a Maggie? Sandwiches. Küldjetek bocorkányokat. Jó van. Sunny's store. Ezeket eladom, ezeket a buff out, meg ilyen hülyeségeket. Hát de mindent, amit nem akart, nem használsz. Van értelme betenni a kártyát? Nem hiszem. Hát azért szoktam ilyenkor, amikor eladsz valamit, akkor berakni azért a better, a business-es kártyát. Jobb pénzért. Ha van olyan cuccod, mint mit tudom én, a mentádból a... melyik mentát kell? Most adtam el a berriset. A grape mentát az nem pusztít karizmát ad, és jobban a better a barter rates növeli. Nem olyanom volt. A szőlős mentátot kell. Ez a legjobb áron eladó dolgokat. Simán van, azt nem szoktam eladni. Kamex. Basszus. Ez nem is tudtam, hogy ilyen jó. Sneaketekre. Lehet ilyeneket úgy sem használok. Oké, ez az izé? Maggie. Aha, mondtam. De azért ez a település már egy kicsit valahogy településebb, mint bármelyik eddig, amit beleraktak a 76-ba. Nem? Szerinted nem? De, nagyon jó. Hey there. The name's Maggie. Most melyiken vagy amúgy a Foundation, vagy az izén? Foundation-on. Ja, Rezé is jó, mondom, a technikailag a Raider bázis és a kráter, az is jó. Fair enough. What do you want to know? Jaj, most be kéne menni a Monoga Mine-ba. Ez biztos, hogy nem. Az biztos, hogy nem. Este 11-kor az ember nem megy le a bányába semmilyen játékba. Ez... ugyanolyan aranyszabály, mint hogyha a hajnal 2-ig nem indult el a házi buli a szórakozó helyre, akkor utána már nem szabad. De hajnal 2 után már semmi nem történik. Így van. De ez legtöbbször igaz. After Hornwright cleaned out everything that they could from the mine. So, I'm not delusional. I know he's dead. It's been over 20 years, and if the hunger didn't get him, then I'm sure the radiation did. I hope he didn't suffer too much. Okay. I want to talk about something else. Nah, I'm good. I want to know more about you, baby. I guess.
Na jó, tudod, hogy nem érdekel a családod. Ja, hogy pénzt is adsz. Menj más. Na jó, és megy a hegesztés tényleg? Az kell. Én szerintem elteszem magam holnapra. Hullafáradt vagyok. Mindenkinek köszönöm szépen, aki itt volt. Visszanézi. Még fogunk vele játszani. Úgyhogy lehet jönni érdeklődni. Ha minden igaz, akkor Steamen a hétvégén ingyen van. Ezt az információt kaptam, de majd holnap leellenőrzöm. Jó éjszakát mindenkinek, sziasztok! Sziasztok!